Ninsei zóna, Chiba prefektúra. Ha végignézünk az emberiség történelmén, könnyen találhatunk néhány olyan technikai vívmányt, ami egyértelműen előre mozdította a világot, mint mondjuk a gőzgép vagy az elektromosság. De akadnak olyanok is, amikről nem is gondolnánk, hogy komolyan hatással voltak akár egy egész ország technológiai fejlődésére is. Mint például a videójátékok. Az 1980-as évek elején megjelentek az otthonokban az első 8 bites számítógépek, és tömegeket ültettek a képernyők elé, főleg az így már otthon is elérhető videójátékoknak köszönhetően. Nem kellett hozzá sok idő, és a nyugati országok boltjait elárasztották az újabbnál újabb géptípusok, a fejlesztők pedig ezrével ontották az egyre látványosabb játékokat. A vasfüggöny keleti oldalán már kicsit más volt a helyzet. A szovjet befolyás alatt álló országok el voltak vágva a nyugati fejlesztésektől. Így Magyarországon sem ezek a gépek, sem a játékok nem voltak elérhetőek a boltok polcain. Az elszigeteltség és a kor szegényes technikai lehetőségeinek ellenére néhány tizenéves srác mégis megtalálta módját, hogy tömegesen juttassák be a nyugati játékokat az országba, amik aztán idehaza is berobbantották az otthoni számítástechnika elterjedését, beindítva ezzel egy egész ország technikai felzárkózását. A nagy vaskerítés mögött az embereknek nem sok rálátásuk volt a nyugati életre és a nyugati popkultúrára. De a kelet és nyugat közötti különbség nem csak a videójáték kínálatban mutatkozott meg. Ha pénzed volt Magyarországon, akkor se tudtál venni semmit. Hát nem semmit, de sokkal kevesebb dolgot. A boltok polcai sokszor üresek voltak, hiánycikkek voltak, nem ez a fogalom ma már nincsen, de hogy akartál venni valamit, de hát az akkor néhány hónapig hiánycikk volt. És minden ilyen szürke, szegényes, nulla választék. A menő márka az Amos Appan volt, vagy a Donald Drago tényleg, tehát hogy ez képviselte a nyugatot. A rendszerváltozás előtt ugye az országunk az úgynevezett szovjet érdekszférába tartozott, és ezt az érdekszférát a nyugati gazdasági hatalmak elég erős embargó alá vették. Ugye volt akkor egy ilyen Kokomlista nevű intézmény, amiben tiltották a nyugati technológiának a behozatlanát. Szinte lehetetlen volt hozzájutni szoftverhez, lehetetlen volt géphez jutni, külföldön lehetett beszerezni, ismerettség lévén lehetett becsempészni az országba. Ezek Magyarországra kizárólag úgy kerültek be, hogy személyesen valaki becsempészte a táskájába. $100 kimentünk Ausztriába, és elkezdtem vásárolni. Amennyit el tudtunk dugni az autóba, annyit hoztunk. És szerintem hülyére keresték magukat, ugyanis egyenesen vitték a bizományáruház boltjaiba, ahol bizony, erre tisztán emlékszem, 80-100 000 forint volt, akkoriban egy ilyen ekkora kis ketyere. 3-4-szeres, 5-szörös haszon volt rajta. Anyukám keresett mondjuk havi 3000 forintot, apám meg 8000-et, és akkor láttam a boltban, hogy ott a Commodore 64 100 000, meg ott hozzá egy 1541-es floppy drive 120. Igen ám, de Zsigulit lehetett kapni 60-80 000 forintért. Tehát több mint egy Zsiguli ára volt egy Commodore 64. A magyar fizetésekkel nem lehetett megfizetni a
a vizományi árakat, hanem mindenki kiment, aztán megvette a videomagnót, a mélyhűtőt, meg a Commodore-t a gyereknek. Apám olyan helyen dolgozott, hogy ő ilyen futárszolgálatban gyakran járt nyugatra. És onnét hozott be aztán a 83-ban egy C64-et. 85-ben volt mondjuk, amikor én megkaptam a gépemet, ez úgy történt, ugye akkor az volt, hogy nyugatra évente egyszer lehetett utazni, és anyám még elmentek egy ilyen buszos túrára Olaszországba, és nekem egy olasz dobozos C64-en volt, és akkor ezt ők onnan hozták, csempészték nyilvánvalóan. 5-6-szor voltunk Bécsbe, mindenkinek kellett gép, mert úgy csempésztük be gyakorlatilag mi is annak idején ezeket szőnyeg alá rejtve, rátaposva. Minden számítógép szoftver nélkül egy üres hardware kupac, ezért kellett valahonnan szoftvereket szerezni. Magyarországon játékot így legális forrásból beszerezni annyira nem lehetett. Hiszen amikor elkezdtek az első számítógépek beérkezni, akkor gyakorlatilag tiltólistás volt a gép, hát honnan lehetett volna szoftvereket venni, hogyha maga a gép tiltólistán volt. Nem árultak, illetve árultak, de mit tudom, volt 5 játék, ami magyar fejlesztés volt, a Novotrainnek a boltján. De végtelen pénzért, meg olyan igénytelen hülye játékokat, mint a Sisó, meg ezek, ami ilyen hülye kacsás, de ez ki a fenének kellett ilyen? A Dudaoró Patrikot megvehetted, a magyar fejlesztésű kiváló játékról beszélünk, de hogy mit vettél volna meg? Tehát nem lehetett megvenni, nem volt. Akik esetleg külföldön jártak, azok hoztak be szoftvereket. Főleg Németországból, gondolom én Svájcból, akiknek ismerősei, rokonai kint dolgoztak, azok hozták haza, mikor hazajöttek mondjuk nyáron, vagy valamikor ünnepekre, karácsonyra hazajött. Egy-egy darabot hoztak. Volt mondjuk az unokatestvéremnek, egy lány unokatestvéremnek az osztálytársnőjének vett plusz 4-et, és elterjedt a hír, hogy ott van egy új program nála. Az összes játék, amit én kaptam, az úgy jött, hogy volt valaki ismerős, egy ismerőse, aki valahonnan hozzájutott, és akkor én tőle lemásoltam. Ez egy hőstett volt, hogyha valaki egy új játékot tudott hozni. Volt ugye egy nagyon jó magyar barátom, Sátán nevű barátom, Sátán az a komputeres neve, nyilván nem ez az igazi neve, és amikor én megismerkedtem vele, akkor ő még Magyarországon élt. Együtt tanultunk meg Commodore-on programokat visszafejteni, trükköket, szóval jóba voltunk. És aztán valahogy a szülei kiköltöztek Németországba, és ő is ment, és ott kezdett el iskolába járni Nyugat-Németországba. Neki azért jóval nagyobb rálátása volt ott a dolgokra, sokkal több anyagot tudott szerezni, ráadásul az egyik legjobb programozó, akit ismerek, úgyhogy elég sok játéknak a másolásvédelmét föl is törte. Úgyhogy szépen ő ott legtörögette, elküldte nekem, vagy a TSS-nek, és akkor gyakorlatilag így jöttek be a játékok. Az Andrástól jött havonta egy vagy 2 játék. De hát nyilván nem csak az András létezett a világon, ugye, másnak más ismerősei voltak, és akkor így azért minden héten jöttek be ezek a játékok. Én emlékszem, még 83 körül, 84 volt egy Sasa nevű srác például. Egy barátom hozta a játékokat. Neki angol volt a felesége, aki akkoriban tanítónőként dolgozott az amerikai nagykövetségnél, és szerintem a gyerekektől szerezte a játékokat. Csak hogy ezek másolásvédettek voltak, és ez felettébb bosszantott. Nem hagyott nyugodni. Úgy rémlik, az első törésemet megálmodtam. Idővel a rutin is megjött, és legtöbbször kb. 1 perc alatt megvolt a másolásvédelem eltávolítása. A játékok, amiket megkaptunk, ugye nem eredetiek voltak, nem eredeti forrásból származtak, ezeket vagy fel kellett törni, vagy lehet, hogy nem kellett feltörni, de minden esetre, aki azt az eredeti forrásból megszerezte, az nagyon büszke volt arra, hogy neki ezt ő lopta el. Hát jó, ezt nem gondoltuk, mi se gondoltuk lopásnak, ő se gondolta lopásnak, ő szerezte, ő tette közzé. És ezért elindult egy olyan trend, hogy a játék elé oda raknak valamit. Ez vagy egy állókép volt, vagy később egy állókép valami kis futó szöveggel. Beleírták, hogy ők ezt feltörték, tehát eltávolították a gyári játékról a másolásvédelmet, ezek után lehetett másolni.
Ezeket intrónak hívtuk, ez egy ilyen, a játék elején egy ilyen introduction valami volt. Igazából a Cracker csapat büszkeségét mutatta, hogy én megcsináltam. Ezek külföldi, főleg nyugati csapatok voltak, és akkor volt, akik beleírtak postafiók címet, hogy ha akarsz velünk kapcsolatba kerülni, ide írjál, vagy akár valamilyen postai címet. És akkor gondoltunk egyet, nem is tudom, hogy ki találta ezt ki Magyarországon először, de nem, valószínűleg ismerem, csak nem tudom, hogy melyikünk volt az. De az én baráti körömben én úgy gondolom. És akkor kiküldtünk floppikat nekik, és akkor a legnagyobb meglepetésünkre válaszoltak és küldtek vissza. Aztán ez beindult nagyon, egyre több kontakt lett, igazándiból ment a lemezeknek a postán történő kiküldése légipostával, és akkor általában 1-2 hét alatt jött egy válaszlevél benne. Általában ugyanazt a floppy diszket küldték vissza, csak letörölték és rávettek valami újabb játékot. Swapper. A galaxis legnagyobb kapcsolati hálójával rendelkező élőlényei. A Föld nevű bolygón már az internet elterjedése előtt megoldották, hogy számítógépes programokat, főleg illegálisan másolt játékokat juttassanak el egymáshoz, akár több ezer kilométeres távolságba is. A játékokat floppy lemezekre másolták, azokat egy borítékba tették, majd egyszerűen besétáltak a legközelebbi postára, és feladták egy másik swappernek címezve. A címzett az így kapott játékokat további lemezekre másolta, és tovább küldte azokat a többi kontaktjának, akiktől cserében más játékokat kapott vissza, amit aztán szintén tovább küldött a többieknek. A magyarországi swapperek és így a legújabb játékok legismertebb lelőhelye a sokak által csak csokiként emlegetett Csokonai Művelődési Ház mikroszámítógépes klubja volt, mely az akkori igazgató azon törekvéséből nőtt ki, hogy megismertesse a számítástechnikát a kerület lakóival. A 80-as évek első felében indult, kezdetben csak egy darab ZX Spectrum gépen folyó oktatás hamarosan hatalmas tömegeket vonzott a csokiba. Ott álltunk egy információéhes, lelkes nagy közönséggel, és akkor föltettük a kérdést magunknak, hogy miért is jó ez nekünk. Elég hamar beláttuk, hogy az lenne a jó, ha egy összetartó és önmagát is fejleszteni képes közösség jönne létre. Így szombaton délelőttönként kinyitottuk a színháztermet, vettünk vagy 50 darab junosztyot, nyilván nem egyszerre, hanem 10-esével, hosszabbítókat tettünk asztalokra, és azt mondtuk, hogy akinek van gép, a szombat délelőttönként nagyon jelképes összegér eljárhat a Csokonaiba. Megjelentek, és ez egészen komoly, már a második évben, szombaton délelőtt Bécsből, Pozsonyból, és a délvidékről, nem tudom megmondani, hogy honnan, délvidékről is, hónuk alatt számítógéppel, vonattal vagy autóval eljöttek a Csokonaiba. Na de nem tudtuk mi még akkor, hogy miért. Ők nem akartak oktatást, sőt saját gépük volt. Kiderült, hogy mivel a piac felvevő képessége hatalmas volt, a kínálati oldalon meg nem volt semmi, azt mind nem tudtuk, tehát ez némi nyomozásba került, játékokat csereberéltek. Berobbantunk a köztudatban, nagyon sok újságcikk jelent meg, ez természetesen újabb és újabb érdeklődőket terelt hozzánk, és akkor azt mondtuk, hogy lehet könnyen és gyorsan egy olyan csapatot vagy csoportot létrehozni, ahol megbízható emberek vannak, hiszen nagyon drága eszközökkel játszanak vagy tanulnak, és akkor valaki bedobta, hogy angol klubot csináljunk. Nagyon zárt, mindenféle feltételeknek meg kell felelni, hogy bekerüljön az ember. Most azt mondtuk, hogy ide pedig nem lehet bejönni. Ez így elég bután hangzik, de nagyon működőképes. Azt mondtuk, hogy szombaton lehet jönni mindenkinek, és ha elég hosszú ideig jár oda, hogy a már klubtagnak nevezhető 10-20-30 ember, aki az első pillanattól kezdve a Csokonaiba járt, közülük vállal ajánlóságot, vagy hogy jót áll a leendő klubtagért, akkor az lehet klubtag. Az ajtónál volt egy asztal, mármint hogy a teremnek az ajtónál, amiben ez a klub volt, és ott mondták, hogy a tagságit kérik, és mondtam, hogy hát az nincs, mondták, hogy sajnos az így nem megy, belépni csak tagságéval lehet, az meg 2 ajánló kell. Gyakorlatilag kihalásos úton lehet bekerülni, ami igazából azt is jelentette, hogy fiatalokról van szó, hogy szinte lehetetlen volt. Nem viccelek, egészen komolyan mondom, hogy
Volt, aki másfél évig járt úgy szombatonként, hogy fizette a belépődíjat, és arra várt, hogy legyen valaki, aki őt ajánlja. Mi azt hiszem, hogy 2 évet vártunk rá. Tehát nagyjából az 1-2 év, ez volt a bevett szokás. Oda mentünk 3-an, jó barátok, és abból 2 be tudtunk kerülni, és a harmadik srácot, aki már azért volt egy párszor velünk a Csokonaiban, nem vették fel, mert elfogyott a kvóta. És hát a szegényben ez egy olyan trauma volt egyébként jogosan, hogy ő gyakorlatilag az utolsó volt, de szó szerint előtte fogyott el a hely, hogy hát ezt így nem nagyon tudta kiheverni. Viszont szombaton egész nap reggeltől délutánig behetett bárki. A szombat az ugye lenézett dolog volt, tehát csak a péntekiek. Érezhető volt a különbség a pénteki és a szombati nap között, hiszen hát szombaton nem azt, hogy a lémerek jártak, nem akarok senkit ebben megsérteni, de az egy átlagos másolda volt a szombati nap. A pénteki nap teljesen más volt az egésznek a jellege és a hangulata. Egy kicsit ilyen belterjesebb volt, tehát akkor mentek be azok, akik tudtak programozni, akik tudtak benfentes információkat. Onnan lehetett kérdezni bárkit, bármiről. Tehát ott voltak azok a résztvevők, akik gyakorlatilag így, hát ki lehet jelenteni, mindent tudtak. Ott volt az a helyszín, ahol be lehetett szerezni instant a programokat. Gyakorlatilag ez a helyszín kötötte össze a világot Magyarországgal. Péntek délután, szerintem ilyen 6 óra körül kezdtünk nagyjából. Mindenki hozta a cuccát, amilyen volt, táskába, ebbe, abba. És hát mindenki ment. Lehetett látni, hogy a mexikói útnál a tudom hányos busz 90%-a az ilyen 10 éves gyerekekkel volt tele, akik vagy floppikat, kazettákat, komputerdobozokat voltak ki a saját Junos tévéjét cipelve, igyekeztek egy bizonyos helyre, ahol a busz megállt és kívül teljesen. Most a Junos tévé az kb. Nem tudom hány kiló lehetett, de egy ilyen nagy szatyorba vittük a tévét, 2 tudtunk egy gépet vinni. Gördeszkával, hátizsákban televíziót és a gépet is hozták. Amikor beléptem és bejutottam, akkor gyakorlatilag minden érzékemet rabul ejtette az, amit ott tapasztaltam. Nem foglalkoztam azelőtt ugyan ilyesmivel, de úgy gondoltam, hogy ha a Mennyország létezik, akkor az valószínűleg így néz ki. Ez nekünk abban az időben a hétnek a csúcspontja volt, tehát el se tudtuk volna képzelni, hogy menne tovább az életünk, hogyha ez nem lenne. Azt kell érteni, hogy nagyon sokféle dolog történt, tehát a sima diskurzusoktól, a beszélgetésektől kezdve a programcseréig nagyon-nagyon sok minden történt. Tehát, hogyha úgy indultál a klubba, hogy balra felé sétáltál, vagy jobbra, akkor az teljesen más dolgok történtek ugyanazon az estén. Úgy ment el az idő, mint hogyha nem is létezett volna, vagy hát akkor, amikor meg ott voltunk, akkor meg megállt. Tehát amikor meg vége volt, azt vettem észre, hogy be sem mentem a büfébe, egész nap nem ettem semmit, és cipelhetem haza a gépemet, mert annyira élveztem, hogy egyszerűen megszűnt körülöttem az idő, mint lét. Amikor egy swapper megérkezett, ugye a híre az már jócskán megelőzte, és hát ahogy megjelent, minden szem. Tehát szinte a zsibongás az megszűnt. Mindenki kérdezgeti, hogy na hoztál-e valamit? Ki mit hozott? Akkor tudod, van azért, nem hoztam, vagy a másik azért hoztam, de még nem mondom, hogy mit. De egy idő után már nagyjából tudták az emberek a címeket is, tudod, hogy esetleg mi az, ami már bekerült az országba, de még nem terjedt el. És jól ment a rákérdezés, hogy csak nem azt hoztad, de azt. Volt minden szép, és minden jó. Volt, hogy valaki oda ment, hogy ezt a programot szeretné, és igen keményen elhajtották. Tehát ott nagyban számított, hogy kinek mekkora arca volt, kinek milyen kedve volt. Voltak, akik kifejezetten egy ilyen elit, ilyen rendi társadalomhoz, ilyen nemességhez tartoztak, fogalmazzuk így. És hát itt azoknak a kegyeit hát sokan keresték, én is egyébként, és hát hogyha megtaláltuk, akkor sikerült játékhoz jutni. Ez egy nagyon érdekes világ volt, tehát ez egy hihetetlen kívül álló szemmel, ez furcsa, hogy hát úgy gondolná az ember, hogy mindenemet odaadom, hát mi csereberlélünk, ez nem így működött.
Nem így működött. Tehát akinek jobbok voltak az anyagai, meg frissebbek, ugye az időhatár is befolyásolta, minél újabb anyag, vagy pedig minél jobban várt anyag, annál jobb hatalma volt, és annál többet tudta becserélni, illetve ha visszatartotta, azzal tudta a hatalmát éreztetni. Egy ilyen mérő volt, tehát egy ilyen, szóval ilyen metahierarchia volt, hogy kihez mennyi idő alatt jut el egy program, tehát hogyha beérkezett pénteken a szoftver, akkor akinek aznap pénteken meg volt, az nagyon király volt, de mondtak, hogy, és akkor mondta aki oda, hogy ez csak egy hét múlva terjesztetted, és akkor meg kellett ígérni csak egy hét múlva, de a legjobb barátnak persze odaadtad már aznap is, csak az titok volt, és akkor ugye volt ilyen, hogy mit tudom, jött egy új komoly szoftver, mindenki vett vagy egy játék, és akkor azt nem lehetett ám odaadni, hanem az volt, hogy várni kellett vele. 2-3 hét is eltelhetett, mire mondjuk megkapta valaki, és már tudott róla, és már izgult, és rá volt állva. Például a Last Ninja esetében konkrétan heteken át szivattak egyeseket, akik könyörögtek, hogy megkapják a Last Ninját, és volt olyan barátunk, aki egy ideig rajta is maradt a Last Ninja név, így kevésbé hivatalosan, mert ő annyira vágyt és annyira nem kapta ezt a programot. Volt ez a misztikum része, hogy neked van meg először, vagy neked van meg elsők között, és tényleg neked volt meg elsők között, tehát azért ott kerültek elő olyan cuccok, hogy a mai napig nem vágom, hogy honnan szerezték meg az emberek, de azt konkrétan tudom, hogy szinte talán Magyarországra ott akkor aznap este, azon a péntek este került be a véráramba. Voltak olyan programok, amiket már nagyon vártunk, mert azért bejutottak ide magazinok, meg egyebek is, amiből azért tudtuk, hogy jön mondjuk a Cybernoid 2, és akkor de jó lenne az már. És akkor először meghozta a Cybernoid 2-t, az nagy májer volt. Impossible Mission 2, emlékszem, lejött, az például egy ilyen 50-es forma hozta. Lonely Wolf néven futott a csávó. Ritkán hozott, de akkor nagyon nagyokat villantott, és leült mellém a csokoraiba, pont nem volt ott senki, ránéztem, kérdeztem tőle, valami, és akkor mondja, hát mondom, mit hoztál? Nagyon nehezen akarta megmondani. És akkor elővett egy lemeztől, láttam Impossible Mission 2. Na de hát mivel nálam nem volt gép, akkor hogy azt másoljuk le, akkor valakit be kellett avatni, hogy ott az Impossible Mission. És ráadásul azt hiszem, hogy talán az magyar gyártmány volt, tehát ő például biztos, hogy valonnan belülről kapta. Nehezen is akartam megmondani, csak este 8-ra derült ki, hogy ott az Impossible 2. Na képzeld el, akkor felbojdult az egész csokonai, hogy valakinél itt van az Impossible 2. És mondta, hát itt van. A szoftvereknek a túlnyomó többsége szerintem a Csokin keresztül, vagy megkockáztatom, a másik egy-két ilyen hasonló klubon keresztül jött be. Bementem a Csokonaiba, elővettem egy 10-es műanyag 3 emberes dobozt, és nem volt benne több 10 darab játék, de a 10 legújabb. És ott a megfelelő kiválasztott embereknek. Én odaadtam, megengedtem, hogy lemásolják. Azok az embereknek, azok nekik is voltak olyan kiválasztott embereik, akiknek megengedték, hogy lemásolják. Tehát így terjedt a dolog. Akkor volt egy-két olyan pénteki ember, aki azért már járt szombaton is, akkor megjelentek a pénteki anyagokkal. Ők ott a bőrzén továbbosztották, aztán az a disztribúció még további, nem tudom, milyen ágakat nyitott, és akkor így terjedt le valahogy a társadalom ilyen populárisabb rétegeibe. Az utolsó kis faluig is eljutott egyébként a szoftver, csak ott már az egyik haver a másiknak postán elküldte a floppy lemezt, vagy havonta egyszer egy valaki abból a régióból följött a Csokiba, és ott lemásolta, tehát hogy ez szépen így szétágazott, mint az emberi vér, ugye az összes kis hajszálérbe is eljut a vér, ugyanígy a szoftver is mindenhova eljutott. Mindig, hogyha bejött egy játék, ugye az nem volt mindegy, hogy ki hozta be, mert ugye az volt a menő, aki behozta. Tehát itt mutatni kellett, hogy én vagyok a Májer, kellett elirakni egy intrót. Mi először külföldiektől láttuk ezt. És onnan jött az ötlet, hogy nekünk is kéne ilyen scrollt írni, nekünk is kellene saját logó, esetleg valami saját zene. Általában az intro úgy indult, hogy hi, egy ilyen üdvözlet, és akkor leírtuk, hogy én vagyok a TSS, itt ezt a programot most
beimportáltam nektek külföldről, vagy feltörtem, vagy raktam bele örök életet, vagy valami pár mondatot írtam. Akkoriban volt az, hogy dupla intro volt például egy játék előtt. Volt, aki feltörte, és belétett az is, aki terjesztette mondjuk. Voltam egy játék előtt 3-4 intro volt, ugye, hogy több kézen átment, akkor szépen az ember nyomogatta a space-t, hogy megkezdődjön már játék. Csupán egyetlen egy célja volt ennek, hogy híresek szerettünk volna lenni. Ha mindenki része akart lenni valahogy ennek az egésznek. Ha csak annyival, hogy a fejlécbe beírod, hogy Józsi Soft, akkor legalább ennyivel, hogy Józsi Soft. Itt valójában az elsőség volt mindig, hogy kihoztam először Magyarországra, és ez ilyen óriási nagy dolognak számított, hogy ki volt az, aki először ezt importálta idehaza, kinek az introjával ellátott programot terjesztik, vagy másolják tovább. Először úgy kezdtünk el mi is kapcsolatokat építeni, hogy megkaptuk a innen-onnan jövő játékokat, és akkor láttuk benne a címeket, és elkezdtünk írkálni. Kommunikálni borzalmasan rossz angol tudással, szégyenletesen rossz angol tudásommal, egy-két szavas tőmondatokat írtunk, hogy hi, szeretnénk swappolni, thank you, vagy körülbelül ennyi. Frázis angolt beszéltünk. Tehát amit kisilabizáltunk, hogy az mit jelenthet a scroll szövegben, az volt gyakorlatilag az angol beszédkészség, mert akkor azt még úgy nem tanították. Ugye nekem 8-ba nem orosz tanítottak. Írtunk egy levelet, hogy bizony kik vagyunk mi és mit szeretnénk, és vagy válaszoltak, vagy nem, ott bukhattunk egy floppy lemezt, meg maximum névi bélyeget. De valaki visszaválaszolt, hogyha megkereste egy viszonylag kisebb csapatnak a kisebb swapperét, hát lehet, hogy szóba állt veled, és akkor már lett egy kontaktod. Mondjuk azt, hogy a 20%-a válaszolt körülbelül. Mert ugye akkoriban mi a keleti blogból nem nagyon tudtunk nekik semmi újat felmutatni. Volt egyszer az Ikaritól visszakaptam egy levelet, akkor igen, azt hiszem a Hawkeye-t elküldte nekem, és utána én nagyon boldog voltam, hogy az Ikari válaszolt, tehát táncoltam a szobámban, és soha többet nem válaszolt nekem. Mert hogy nem voltam a státuszban eléggé hozzáillő. Tehát én akkor kis Jean voltam, akkor már FBI, de hát ki az FBI? Tehát mit tudtunk akkor felmutatni? Meg sokszor nem volt könnyű mit küldeni. Mert én mindig csak idősebb dolgokat tudtam neki küldeni, egy ilyen elit csoportnak az nem volt akkora nagy pálya. Ugyanaz, hogy milyen cuccod van, az volt a nagy lényeg, hogy mit küldesz. Friss tuffot küldjél, menős tuffot küldjél. Az is egy olyan farkas törvény volt, hogyha sokat szorra, ilyen béna, meg gyenge anyagokat küldesz vissza, akkor már ő nem fog válaszolni. Tehát az most minek töltse ő is az idejét azzal, hogyha semmi értelmeset nem kap, vagy csak azt, ami már megvan neki, mert én már elkéstem vele. Volt az Elite Swapper. Van az nem swappelek, csak ilyenekkel, csak olyanokkal. 300 plusz kontakt, Elite Swapper. Hát az Elite Only az Elite Only volt. Tehát aki azt írta a címe alá, az általában komolyan is vette. Főleg azért, mert már túl sok kontaktja volt. És ezért megválogatták azt, hogy kivel leveleznek, és ebbe bekerülni nem volt könnyű. Először írtam 6-8 embernek. Ha egy visszaírt, már nagyon örültem, akárki. Utána írtam 30-nak, akkor visszaírt mondjuk 4-5. És akkor szép lassan, hogyha kitartó voltál, felfejlődött oda, hogy lett sok kontaktod, sokat tudtál swappelni, ezáltal lett sok új anyagod, és a sok anyagot már te tudtad terjeszteni. És egy idő után eljutottunk mi is oda, én legalábbis magam részéről, hogy már nem kontaktoltam le új embereket, mert annyian kezdtek el nekem írni, és nekem is a végére oda kellett írni, hogy elitolni. Sokan voltak, akik levelet írnak, rendes kézzel írott levelet, de voltak jó néhányan olyanok is, akik már leginkább nagy jelentős kontaktszámmal rendelkeztek, nekik nem volt erre idő, és ők csak a lemezt rakták bele a levélbe. Volt, aki egészen konkrétan meganótereket írt. Ez azt jelentette, hogy egy szövegfájl, ezekbe ugye megírta a levelet,
egyszerre megírta 20 embernek, és akkor mindéket bevezette, hogy hát Szilvió, neked azt írom, hogy, és akkor 4-5 mondat, szevasz, remélem jól vagy, mit tudom én, hogy telik a katonaság, akkor következő embernek már ott alatta, és akkor mindenki csak kiválogatta, hogy a levélnek melyik része szól igazából neki, de közben értesült a többiekkel történő levelezésről is. Meg hát nagyon érdekes formalevelek voltak. Mert volt egy olyan világ, hogy volt, akinek annyi kontaktja volt, hogy csak ilyen tesztet töltött ki. Köszönöm az új anyagokat. Az anyagok nem voltak annyira frissek voltak, nagyon öregek voltak, és akkor beigszelgette. Mert hogy ugye értelemszerűen, ha heti 20-40-50-100 levelet küld, akkor nincs az a kapacitás, amivel ezt végigírod. Nagyon sok időt fölemésztett ez, hogyha az ember jól csinálta, azért én leültem és megírtam azokat a leveleket, és sokszor elment egy egész délután csak levélisírással, mert akkor utána volt, hogy a más nyelveken is tanultam, és akkor azokat is használtam, franciát, meg angolt, és akkor azon sokat kellett szótározgatni, hogy megírjam a levelet. Tehát papíron, akkor nem volt ilyen egy internet. Tehát elküldtem egy levelet, és hát 4 hétig nem jött válasz, akkor lehet, hogy elveszett a postán, akkor megint kellett küldeni egy levelet, akkor volt, hogy valaki fosztogatta a postaládámat, ez egy nagyon galád dolog volt, mert akkor elvesztettem a kapcsolatot a kontaktommal. Ugye megszakadta a postafordultának a jellege, és akkor nem tudtam most mi van, miért nem ír, haragszik, már dobott, mert ilyen is van, és akkor újra kellett neki küldeni. Ugye ez a swappelés, ennek az egyik legjobb része a csomag kapása. Egyszerűen így fenomenális elképzelni azt, hogy hazaérsz suliból, és a postaládádon ott van 3-4-5 csomag, hazamész, hogy mi ez, kinyitod, és vagy új játékok, vagy új demók, vagy bármi. Sokszor már csak a boríték méretéből, már az már nagyon jó érzés volt, látod, hogy ott egy boríték, ami ráadásul vastag, kicsit ránézek címletre, látom, hogy a Finland, ezt tudom, hogy ez jó cucc lesz, ez mindig jót küld a srác. Ennél talán leírhatatlan a élmény, amikor nem érkezik meg a csomagod, az nagyon rossz volt. Tehát hozzászoksz ehhez, és akkor ez olyan lehet, mint egy drog. Utána tényleg csak nehogy az legyen, hogy nem érkezik csomag, mert szinte minden nap érkezett, és tömve volt a postaláda, és ez király. Amikor már nagyon menő voltam, úgymond, akkor ilyen 10-20 levél és floppy is jött aznap. Egy idő után már akár több 100 ilyen kontakttal leveleztünk a világ minden tájáról. Volt nekem kapcsolatom Németországba, Ausztriába, Hollandiába, Angliába, Ausztráliába, Izraelbe, az összes skandináv országba kb. Tehát Svédország, Norvégia, ezek mind. És hát voltak ilyen egzotikus őrületek, hogy mit tudom, Jordániában is volt valaki, vagy Ausztráliában, tehát így a félvilággal az ember egy idő után elkezdett levelezgetni, ami nagyon jó volt. Akkor néztem nagyot, amikor Dél-Afrikából érkezett egy levél, olyan volt, mint hogyha ilyen zsírpapírba lett volna az egész becsomagolva, és írt a srác, hogy ő Dél-Afrikából, Fokvárosból is szeretne velem csereberélni. Egy 100 lemezen biztos pörgött a postán. De hát otthon akkor mindenhol adathordozók voltak a lakásban, tehát éges földön. Ami miatt az én személyes életemben és szerintem nagyon sok swapperébe fontos volt az a kapcsolat a nyugatra. Volt egy ilyen modulat, hogy igazából így ki tudtál tekinteni a világra. A nyugati világ így szűrődött be, de nekünk így szűrődött be a legjobban. Valamikor mi hamarabb találkoztunk a számítógépes játékkal, ami egy nyugati filmből készült, mint hogy a filmről egyáltalán tudtunk volna, vagy évekkel később esett le, hogy ez ennek a filmnek volt a számítógépes változata. Úgyhogy ilyen alapon valószínűleg mi hamarabb találkoztunk ezek a nyugati kultúrával, mert hogy a játékok azok viszont prompt meg voltak, tehát azonnal. Olyan gyorsan jött be Magyarországra, meg olyan gyorsan törték föl, hogy szinte azonnal meg volt minden játék. Gyakorlatilag a szoftverek azok már őket nem állította meg a vasfüggöny, mint az áruknak a nagy részét, azok gyakorlatilag ingyen beáramoltak. Én úgy emlékszem, hogy ezt talán mi kezdtük, ez a Quality kezdhette talán legelőször, de nem sokkal rá, vagy szinte egy nagyon picit később
Nálunk egy pár évvel fiatalabb srácok voltak az FBI Crew tagjai, és az FBI Crew volt az, akik szintén elkezdtek külföldre leveleket, floppikat küldözgetni, és aztán annak a nagymestere lett Mr. Vax, és nagyon profi módon csinálta ezt a dolgot. Ők már azok voltak, akik már agresszívabban keresték a külföldieket, és nagyobb mennyiségbe is jött. Ő volt a legaktívabb ilyen csereberélés. Hát én nem is tudom, gyakorlatilag szerintem csináltak egy külön postaállomást neki. Ő nagyon-nagyon ügyesen csinálta azt a dolgot, hogy nála mindig a legújabb játékok megvoltak, mert olyan kontaktjai voltak, akik a legfrissebbeket küldték neki, és akkor viszont cserébe, mivel ilyenből ő ismert vagy 50-et, ahogy megjött egy, azonnal csinálta a legújabb anyagokról másolatot, és már küldte is ki a többieknek. És hogy gyakorlatilag Magyarországon, Budapesten élt Mr. Vax, de mégis a külföldiek is nagyon sokan tőle kapták meg a legújabb játékokat, mert annyira jó kontaktokkal rendelkezett. Az, hogy világszinten elit swapper lettem, az szerintem annak volt köszönhető, hogy nagyon jó kapcsolatot építettem ki a csapatokkal, illetve a swappereikkel. Ez nem csak egy fotószalagon menő ágazat volt nekem, hanem tényleg leveleztem velük, és próbáltam odafigyelni, hogy ki mit keres, milyen anyagokat szeret és vár. Ahhoz, hogy egy jól működő, bejáratott kontakthálózatom legyen, bőven kellett egy másfél év, és sok-sok kitartó munka, fáradhatatlan lelkesedés, jongás. Egy átlagos nap elég húzós tudott lenni. Iskola, majd rohanás haza, megnézni, mi érkezett aznap, annak a feldolgozása, levelek elolvasása, majd a válaszok megírása, másolás és rendszerezés, kimenő küldemények előkészítése, postára rohanás, a csapat irányítása, és a végén némi alvás. Csodálkoztunk, hogy volt olyan külföldi, aki küldött levelet, tehát küldte a floppit, és ugye rajta volt, mondjuk Hollandiából rajta voltak a holland bélyegek, és odaírta a levélbe, hogy létszi, küld vissza a bélyegeket. Tehát olyankor legközelebb küldök ki neki én egy floppit, a borítékról a bélyegeit küldjen vissza. Rá volt, hogy stamps back, ez volt a jelszó. Nem tudtuk angolul, az volt az első angol szavunk, hogy stamps back. És akkor gondolkodtunk, hogy minek akarja ez vissza a bélyeget, talán gyűjti, és aztán rájöttünk, hogy valószínűleg újra hasznosítja valamilyen módon. El lehet azt képzelni, hogy a 13-14 éves gyereknek milyen sok pénze van arra, hogy folyamatosan nemzetközi csomagokat postázgasson. Mert hát ugye azért ez pénzeket, csak mondjuk naponta 10 levelet föladni, hát azt azért nem nagyon bírta volna az ember, úgyhogy ez volt a duma, hogy stamps back. Azt gyorsan megtanultuk egymástól, hogy mindig gyertyával össze kell fagyúzni a bélyegeket. A postás kisasszony lepecsételte, de nem olyan erővel, hogy átütött volna ugye a viaszon. Visszaküldték, leáztat, lemos. Újra bekened és újra felhasználta a bélyeg, így a posta Európa szerte, minden posta, a magyar is, 100 számra hozta-vitte külföldre a leveleket úgy, hogy a swapperek egyszer vették meg ezeket a bélyegeket, és addig használták, amíg rongyá szét nem esett darabjaira. Egy bélyeg gyakorlatilag megjárta Hollandiától kezdve Anglián keresztül az egész világon ugyanaz a Fanta Józsefes bélyeg. Nekem volt olyan bélyegem, ami Svédországot szerintem 20-szor megjárt, amíg teljesen szét nem állott az áztatásba. Én nekem pedig volt egy trükköt, azt én fejlesztettem ki. Az anyám az a biztosítónál dolgozott, és hozott haza valamiért egy marék borítékot, amin volt díjelőleges, a bélyeken díjelőleges ilyen nyomtatás. És gondoltam, hogy miért ne, és Szegedre küldtem Gregnek egy flopit, vagy valamit, és én baromi gyorsan visszaérkezett a válasz, egy olyan borítékba jött Szegedről, feladó Szeged postaigazgatóság, és nem az volt, hogy díjelőleges, hanem hogy postaszolgálati ügy. Egy ilyen bélyeg volt rajta. Onnan jó, most lebuktam, megyek börtönbe, anyám hozzá majd a fix szalámit. És kibontom, hát csak Gregét vissza. Volt egy olyan trükk is, hogy a rossz címet adsz meg, és a feladónak meg azt írod, akinek küldeni akarod. És akkor ők visszaküldték. Kicsit hosszabb volt az útja, de ingyen ment igazából, mert olyan volt, mintha téves lett volna a küldés, és a posta visszavitte a feladónak, aki igazából a címzett volt. Nagyon sok ilyen trükk volt, hogy lehet a kapcsolatot tartani egy ilyen 10 akárhány éves gyereknek, viszonylag olcsón a félvilággal. Voltak még stációk, a legvégső az volt, hogy voltunk a postán üzemlátogatáson a sulival, és láttuk ott a Toshiba gépet, így ezerre mentek benne a levelek, hogy ez csekkolja, hogy van-e bélyeg rajta.
És honnan tudja, hogy milyen bélyeg van rajta? Azt nem tudja. 1 forintos bélyeggel, akárhol a postáira. 101 forma levelet föladtam többször a keleti postán 1 vagy 2 forinttal. Hogyha azt mondtam, hogy na, akkor lesz kicsit lelkismeretesebb leszek, akkor 2 forintot tettem rá, vagy egy 1-est, meg egy 2-est. És akkor már nagynak tűnt. És akkor kiment, még Brazíliába is. Amikor a lemezeket kiküldtük postán, akkor sokszor visszadobta a magyar állam, hogy ezen a lemezen ismeretlen tartalom van, és nem engedik ki. És ezért be kellett írni egy olyan nyilatkozatot, mint az később kiderült, és ezt csináltuk is, hogy büntetőjogi felelősségem tudatában kijelentem, hogy az államtitkot nem sért ez a lemeznek ennek a tartalma, kizárólag magánjellegű információ van rajta. Ha ez nem volt rajta, eltűnt. A mai napig nem tudom, hogy hova, lehet, hogy erről meg kell kérdezni a titkosszolgálatot, vagy a belügyminisztériumot, hogy azok hol lehetnek azok a flopik. Mindenkit megfigyeltek, azt tuti, minket is megfigyeltek, én valahol nevetségesnek tartottam az egészet, mert a Andrástól érkező leveleim rendszeresen láttam, azok fölbontva, elolvasva voltak. Érdekes, hogy elolvasták a sok hülyeséget, amit írtunk egymásnak, a floppy lemezek érintetlenül jöttek át. Tehát, hogyha már én annyira rettegett állami titkosszolgálat vagyok, minimum lemágnesezem a floppy lemezeket, nem nehogy valami érzékeny adat jöjjön, menjen. Nem, azt se tudták szerintem, nem voltak erre fölkészülve. Voltak azért szakemberek, de én egy párral beszéltem, és sík közük nem volt ahhoz, amit mi tudtunk. Szerintem ez olyan lehetett nekik, mint a legnagyobb labirintusba betéved egy vak, tehát fogalma nincs, nem tudom mennyi ideig kell neki kutakodni ezen. Hát az, hogy elrejtsünk valamit esetleg, ha ez fölmerült volna ez a gondot, hogy el kell rejtenünk egy szövegrészt ott a kód, úgy rejtem, hogy soha az életben nem jönnek rá. Amikor mi kezdtük ezt az egészet, azt úgy képzeld el, akkor tényleg úgy jött, hogy még egy pénteken egy lemez, vagy egy pénteken egy játék. Tehát nagyon kis kiélezett volt a dolog, hogy mondom, így van, akkor mit hoztál? Aztán utána már miket hoztál, és akkor aztán elkezdett ömleni befelé a cucc. Volt több ilyen ember is, aki százasával hozta egy idő után már hétről hétre az anyagokat. Hogy mennyi programot hoztam be? Hát 1000 fölött volt, az biztos. Tehát az egészen biztos. És aztán eljutott ez olyan szintre, hogy csak lemásoltuk az új anyagokat, meg se néztük már, nem. Betöltöttem, ugráltott valami sprite. Fú, de kurva jól néz ki. Hány pontot kapott itt, meg ott? De ez nagyon... És akkor megvan a 2 napos anyag. Játszom vele más, nekem arra nincs időm. Nem a játék volt a lényeg. Talán a játék birtoklása az egy ilyen kicsit abszurdum, de például a Csokonaiban nem is nagyon folyt játék, tehát úgy mondom, hogy nem, ez igazából nem egy videójáték klub volt, hanem a cserebere és maga a társaság. Voltak más klubok is, például a BKV klub az Őrsvezér téren, az is egy ilyen amigás klub volt. Talán minden szerdán volt az a Spenót nevezetű a Tököli úton. Volt egy Kompánia nevű hely az Almási téri szabadidőközpontban. Az első klub, amiben jártam, az a Szellőző Műveknek az ZX-Spektrum klubja volt. És aztán voltak helyek vidéken is, Kecskemét, ami nagyon neves, jeles dolog volt. A Kecskemét Logi klubban a klubélet eléggé pezsgő volt, tehát ott az általános iskolásoktól egészen az egyetemistákig jártak be a srácok. Jobbára minden hétköznap délután, illetve szombat délelőtt ott töltötték a szabadidejüket a srácok. Délután, amikor iskolából kijöttek, akkor oda jöttek, és este hétig ott voltak, ott élték az életüket. A hatása az nagyon nagy volt ennek a klubnak, és nagyon sokáig nyitva volt. Tehát ez amikor a 2000-es évek elején szűnt meg, ha jól tudom valahogy. És az 83-ban már nyitva volt.
minden év végén volt egy hétvége, általában a Budapesti Műszaki Egyetem aulájában, vagy inkább úgy mondanám, hogy a Műszaki Egyetemen, ahol egy ilyen nagyon nagy copy partit csináltak. Komputerkarácsony, bitletkarácsony, mikrovilágkarácsony, különböző nevei voltak. Az volt az esemény, ami biztosította azt, hogy a csokornai viszonylag szűk köre mellett egy sokkal szélesebb körhöz eljusson az a tudás, meg hát nyilván azok a játékok, amiket szeretnének otthon kipróbálni. Ilyen szempontból sokan fel is jöttek akkor vidékről. 10 000 jöttek. Volt olyan, hogy be kellett zárni a kaput, és kiállt egy kolléga, hogy várjanak, mert amikor kijön abból a 1500, nem tudom mennyi fős közönségből valaki, akkor tudtunk beengedni újabbakat. Tomboltak az emberek. Osztották, szorozták, nem tudom, mit csináltak a szoftverekkel. Gyakorlatilag olyan volt, hogy ott az éves szoftverigényünknek egy jelentős részét akkor egy nap alatt be lehetett szerezni. Emlékszem, hogy mekkora nagy kincs volt, hogy legyen elég floppy lemezünk. Tehát az, hogy valaki oda ment egy 10-es csomag floppy lemezzel, hát az akkori szó használattal élve lémer. Nem éreztük azt egy pillanatig se, hogy valami bűncselekményt csinálunk, vagy valami rosszat teszünk, hanem egy olyan dolog volt, amit mindenki csinált. Nem is hívtuk lopott játéknak, nem az volt, hanem csak kaptuk, megadtuk egymásnak, tehát szó nem volt lopásról. Ebben az időben nem is volt copyright, papíron volt, de azt se tudták, hogy kéne betartani, meg mire vonatkozik, hogy merre, hány méter. Ugyan jogi szabályozás az többé-kevésbé volt, ennek azonban a gyakorlatba történő átültetése azért az nagyon-nagyon minimális volt. Az rögtön az elejétől teljesen egyértelmű volt, hogy nem szabad másolni játékokat, de az is teljesen egyértelmű volt, hogy Magyarországon mindenki szarik erre, elnézést. Tehát egyrészt keleti blokk voltunk, ugye? Most mit csinálnak? Most mit csinál egy holland kiadó, hogyha mondjuk kiad, itt Magyarországon másolgatják, meg terítik a játékait, és hát semmit. Ugye vasfüggöny túloldala volt, integettünk szépen. Inkább akikkel mi cserélgettünk ott Nyugat-Európában, ők vállaltak jóval nagyobb kockázatot, mert ott már mondjuk Nyugat-Németországban ez elég szigorúan törvénybe ütközött. Mindig mentek így a rémtörténetek, hogy nagy copy party volt Venlóba, és akkor rajtuk ütöttek a rendőrök, és akkor ott lefoglalták a gépeket. Attól mindig fostunk mi is, hogy nehogy valami olyan legyen, mert az egyetlen érték, amit ebben láttunk, az, hogy a számítógépünket elveszik, akkor mi lesz ért. Tehát, hogy nem volt egy könnyen pótolható dolog. De hát nekünk esélyünk nem volt erre, mert hogy rajtunk üssenek a rendőrök, mert azt se tudták, hogy mit csinálunk. Most ezeket a játékokat azért lehetett cserélgetni, meg azért lehetett másolgatni, mert valaki ezeket feltörte. Annak idején is volt mindenféle védelem a játékokon, és ezek az arcok, akik ezt megtörték, ugye kereknek hívták őket. Az igazi feltörések azok úgy indultak, hogy az ember valahonnan szerzett egy release-t. Ugye egy olyan cuccot, ami még nem volt megtörve. Hát ez nálunk nagyon ritkán fordult elő, mert ugye ehhez rendes kapcsolatokra volt szükség, ráadásul ezeket Nyugat-Európában adták ki, nem Kelet-Európában, mire ideért már 15-en megtörték. Magyarországi szín összetételében krekkerek nem voltak. Hobbi krekkerek voltak. Igazából nem voltak krekkerek, mert alapanyagunk nem volt. Nem úgy terjedtek az originálok, mint a feltört játékok tömegesen, hanem az bizony az ilyen cukorka volt, hogy hajlandó volt elküldeni egy olyan játékot, hogy persze gyere, te is törd meg. A triumvirátnak az alap magyar tagjain kívül voltak angol tagjai, voltak Hollandiában tagjai. A legtöbbször ezek a tagok maximum swapperek vagy original supplierek voltak, akik valahonnan megszerezték az eredeti játékot, és csak eljuttatták hozzánk, ahol ezeket a védelmet föl lehetett törni. Szóval mi is csináltunk ilyeneket, hogy megtörtük a programot, de ez ritkaság volt, mert sokszor nem volt értelme, mert hamarabb eljutott egy feltört változat, mint egy eredeti. Mi leginkább olyanokat csináltunk, hogy trénereztünk. Hát bejött egy játékprogram, és akkor azt olyan, lehet, hogy feltörték, vagy nem is volt rajta védelem, mi meg megcsináltuk hozzá az örök élet, örök idő, örök pénz, ezeket a dolgokat. Ilyen yes-no választással az elején ki lehetett, hogy mit akarsz, mit nem, és akkor mondjuk a 5 plusz tréner az azt jelenti, hogy 5 opciód van, hogy mit tudom én, tudsz
sose fogjon el a lőszer, meg mindig gyógyuljál, meg tehát ilyen jellegűek voltak. És aztán így küldtük ki, vagy hát így adtuk tovább az ismerőseinknek is. Igen, ezzel is akartunk magunknak hírnevet szerezni, hogy mi tudtunk ilyen örök életet is készíteni. Rengeteg olyan játék volt egyébként, amit nem is lehetett ezek nélkül, a trénerek nélkül végigjátszani. Vagy végigjátszani, egyáltalán játszani. Mert a játékdizájn abban az időben hát nem mindig volt annyira erős. Azok a játékok tipikusan nagyon nehéz játékok voltak, tehát azt ma el se lehet képzelni, órákig játszottunk egy játékkal, órákig, napokig, hetekig, hónapokig játszottunk egy játékkal, hogy végigvigyük. És ilyen játszhatatlan játékoknál a sikerélmény eléréséhez csak az eszét tudja használni az ember, meg a képességeit. És így kiokosodtunk abból, hogy megkeresni bármit is. Igazániból meg kellett a programban keresni, hogy hol csökkenti le a hátralévő mondjuk űrhajók számát, és akkor ott átírtuk, hogy ne csökkentse le. Ennyi volt a lényeg. Volt olyan, hogy több verzió volt ugyanabból a játékból, mert volt, aki abszolút nem tette elé tréner. Tehát annál jobb volt egy ilyen release, vagy nevezzük egy ilyen programnak a kiadása, minél több extrát tartalmazott, amit mi adtunk hozzá. Commodore Plus 4. Az 1984-ben megjelent, a C64-et több szempontból is alulmúló géptípus teljes bukás lett a galaxis nyugati, tehetősebb részein. Ennek köszönhetően játékokat sem fejlesztettek rá olyan számban, mint C64-re. Olcsóbb ára miatt viszont Európában és főleg a keleti blokkban sok gyerek plusz 4-et kapott, így igény az lett volna a játékokra. Talán elsőként az országban kidolgoztam azt a metódust, hogy lehet átírni a Commodore 64-es játékot plusz 4-re. Rengeteget átírtam, tehát százasával átírtam a játékokat, jobbnál jobbakat, és beleírtuk a címünket, hogy itt cserélünk játékokat, meg az újabb release-eket megkapjátok, küldjetek ti is. Hát nagyon nehéz, nagy fejtörést adtam a Mácsi postának, mert volt olyan nap, hogy 3-4 postázsákba 100-150 darab flopit, kazettát hozott a postás, azt mondja, hogy hát itt hagyja nekem a postázsákat, mert ugye mégse szórná ezt szét. Tehát nagy üzembe ment. A postaládámban már be se dobta, tehát csöngetett és jött. Olaszországtól Németországig, Ausztriától, mindenhonnan kaptam leveleket, küldték a C64 játékokat, jó részt, és plusz 4-re is, amik megjelentek, és cserébe várták vissza ugyanaz az adathordozón a frissen átkonvertált játékokat. Voltak olyan dolgok, hogy hát már a pénz is bekerült ebbe a projektbe. Tehát voltak olyanok, akik pénzért árusították a programokat, és gyakorlatilag meghirdette újságba itt-ott, hogy nálam bizony 150 forint egy lemez, és akkor a legújabb cuccokat tudjuk adni. Szerintem Magyarországon akkor több tucatnyi ember foglalkozott azzal, hogy otthon volt a magnója, és akkor katalógusból szépen lehetett nála rendelni. Én voltam a legelső, aki Commodore 64-re játékokat hozott be. Százasával hoztam floppy disken játékokat. Először csak egyet-kettőt, és aztán egyre többet. És 100 forintért árultam ezeket otthonról. Erre nekem, mondjam, majdnem egy stúdióm volt, tehát otthon volt 2 asztal, az egyiken a C64, a másikon az Amiga, és akkor jöttek C64-re másolni játékokat, akkor addig leültettem, hogy az Amigán játszon. És akkor lemásoltam neki, addig ott ámultak, hogy milyen jó az Amiga. Mint manapság a garázsvásárok, olyan hangulat volt. Édesanyám sütött sütit, készített szörpöt vagy teát, csak bemutatta, hogy na most ez a kínálat, nézzünk bele, stb. És akkor megköttetett az üzlet. Amikor már minden nap ott van nálad valaki, 1-2 ember, jönnek már anyám ő állította be őket a sorba, az már kicsit kellemetlen, akkor már az a családrovására megy, de felmásoltam mindenkinek mindent. A szüleimnek ez nagyon nem tetszett, szóval mikor hazajöttek, akkor természetesen nagyon mérgesek voltak. Volt egy olyan eset, amikor korábban jöttek haza, az első emeleten laktunk, és az utcán, az első emelettől az utcáig álltak sorba az emberek a lakásig, és be akartak menni a szüleim a lakásból, és mondták, hogy
maga is a Szabóhoz jön? Akkor álljon hátra. És szóval persze szüleim nagyon mérgesek voltak, és kirúgták az összes vevőmet, kuncsaftot, de hát úgy természetesen másnap folytattam. Mi lettünk ugye a délbudai vagyok, a délbudai elosztók. Ugye nagyon sok panelházat és nagyon sok panel környéket fed le ez a délbudai régió, úgyhogy volt is rá kereslet. Egy 3-4 hónapon belül több 100 délbudai háztartásba jutottak így a szoftverek. Ebből egy évig tartott, de voltak olyan hónapjaink, amikor többet kerestünk ebből iskola mellett, mint a ketteink szülei összesen. Tehát a 100 forintok egy ilyen hegybe álltak az asztalomon. Volt, hogy én adtam kölcsön apámnak 13 évesen. Fehérváron, ahol suliba jártam, volt egy ilyen nagyon-nagyon profi swapper csapat. Ott konkrétan az volt, hogy egy egész lakás volt ennek így fenntartva. Egy lakótelepi lakás, ahol másoltak, adminisztráltak, ilyen hozzám hasonló fiatal kölykök, 15-16 évesen. Megcsinálták egy ilyen cég szinten az egészet. És tudod, a suliba elmentek délelőtt, vagy kora délután, késő délutántól pedig bementek a cégbe gyakorlatilag dolgozni. Tehát teljesen ilyen funkcionális iroda volt oda felépítve. Így néztem. Hogyha abban az időben az ember kiment a bolha piacokra, minden nagyvárosban, vagy nem is olyan nagyvárosban voltak, a pultok mellett, ahol a kolbászt, a bort és a használt cipőt és sportruhát lehetett kapni, külön pultok és polcok voltak ott, ahol ezeket a játékszoftvereket, hangsúlyozom, az illegálisan behozott vagy illegálisan másolt játékszoftvereket lehetett kapni. Megálltam egy srácnak a standja mellett, neki volt kint egy csomó kazettája, és hát olyan programokat árult, amikről én még nem is hallottam. És 200 forint volt egy kazetta. Vettünk egy kazettát, kísírtam az édesapámnál, 12 vagy 13 lehettem, és hát teljesen lenyűgözött ez a történet, hogy ez a 13 játék, ami a kazettán van, vagy 15, az 200 forintot ér, és nekem amúgy van legalább 200 vagy 250 játékom, ez micsoda király dolog lehetne. És a következő héten kézzel csináltam 4 kazettát, fogtam ilyen 4, nem tudom, olyan kazettát, amit letöröltem róla valamit, és kézzel megírtam, hogy mi van rajtuk, és eladtam belőle 2. És hát rögtön vérszemet kaptam, hogy ez micsoda biznisz. Láttam benne, hogy mások árulják, hát ez akkor nekem is miért nem menne, működne. És akkor igen, elkezdtem így kazettával főleg foglalkozni. Általában úgy volt, hogy napközben iskola, délután, este pedig akár másolgatás. Én hétvégente árultam szombat-vasárnap, és akkor hétközben pedig másoltunk. Egy 20-30 kazettát hetente biztos, hogy le kellett másolni, de ez időszaktól függően fölment 40-50-re is simán. Először persze az ember vérszemet kapott, most egy 12 éves gyereknek mire volt szüksége? Kifizettem a francia piffet 49 forintért, megvettem a Commodore világomat, nem tudom, 59 forintért, és jó voltam. Most hirtelen 1000 forintom lett hétvégén. Édesapám keresett 10 000 forintot akkor. De ebből elég hamar komolyabb biznisz lett. Amikor Amiga lemez ment, az egyébként egy jó világ volt annak idején. Az akkor ilyen egy 1000 lemez durván elment akár egy hétvége alatt. Hogyha valaki akkor ezt komolyan csinálta, akkor egy havi fizetés 3-4-szeresét meg tudta keresni egy piacnappal. Én elsősorban azért csináltam, hogy minél jobb számítógépem legyen. Voltak olyan karácsonyok, amikor annyit megkerestem egy hétvégén, mint mondjuk az édesapám félhavi fizetése, simán. Nem vettem belőle Porsét, nem erről szólt a történet, de mindig volt valamennyi pénzem, és hát mindig új gépem volt. Ez volt a lényeg. Nagyon sok időt vett el, főleg az iskola mellett, és hát ilyenek, hogy buli, meg ezek teljesen kimaradtak szinte. Mások diszkóba jártak, nekem ez teljesen kimaradt. Tehát 12-től 17-ig, vagy nem tudom, 18-ig én ezt fúba nyomtam, imádtam. Legjobb munkám, ami valaha volt.
A Pecsa az ugye ennek a fellegvára volt szerintem. Aki programot akart, és a legnagyobb választékkal az oda ment ki. Állandó árusunk az olyan 120, 140, 150-ig volt, és ebből a játékkal foglalkozók talán 25-30, tehát az egynegyede. A piacnak a működésében megmondom őszintén, nem nagyon merült föl, hogy ez mennyire illegális vagy legális, hiszen sehol az ember nem talált erre menő ilyen ellenkezést. Egyszerűen nem volt benne az agyunkba ilyesmi, hogy ez illegális. Senki nem szólt érte teljesen nyugodtan. Senkinek nem volt vele problémája. Azt se tudták, mi az igazából. Tehát a hatóság sem tudta. Nekem volt több vásárlóm, akik amúgy rendőrök voltak. Tehát nem... És kérdeztem őket, hogy ez mennyire fenyeget minket, és elmondták, hogy figyelj, fogalma sincs a rendőröknek, hogy ez mi. Tehát nem tud, nem értenek hozzá. Kazettalemez, mi ez? Nem, teljes tudatlanság volt. 90-es évek közepefele ugye jött a BSA. Amikor a nagy szoftvergyártók megjelentek Magyarországon, és létrehozták ezt a bizonyos jogvédelmi szervezetet, akkor emögött az üzleti szoftver szövetség mögött ennek a farvizén megjelentek Magyarországon a játékszoftvergyártók is. 94 körül, ha jól emlékszem, akkor voltak az első razziák. Civil ruhások jöttek ki, és egyszerre léptek oda az összes standhoz, és mindenkinek azonnal elkérték a személyt, és minden standra jutott egy-egy vagy több rendőr. Felpakolták az árusoknak mindenét, elvitték. Számítógépeket otthonukba lefoglalták, amit valamennyit később visszakaptak belőle, de rendesen bevitték őket. Akkor így egy kicsit megrettentünk, én akkor voltam 16. Nagyon megijedtünk, mert nem gondoltuk volna, hogy ez ilyen hirtelen, ilyen drasztikusan történik. És akkor mindenki megijedt, főleg úgymond mi nem képzeltük azt magunkról, hogy mi bűnözők lennénk. Senki nem akart rendőrségre járni azért, vagy elveszteni a számítógépét azért, mert már játékprogramokkal kereskedett. Be is fejeztük a piacozást mi. Avval véget is ért. Ez egy nagy lépés volt, és az ideológiai hadviselésben ez egy nagyon jelentős ütés volt, mert ezáltal a legszélesebb nyilvánosság előtt is elterjedt és ismerté vált, hogy most már így sem lehet biztosra menni. Elkezdett terjedni az, hogyha használt játékként árusítjuk, akkor működőképes, és akkor ezzel a gondolattal folytattuk tovább. Ez egy örök macskágérharc volt, tehát az egyik helyen egy pultot felszámoltunk, jött egy másik. Kiderült, hogy lehet máshogy is szoftverekhez jutni, mégpedig van egy olyan dolog, hogy BBS. Ez a Bulletin Board System, amikor is ez egy kezdetleges számítógépes hálózatként lehet erre tekinteni, hogy valahol a világban működött egy szerver, ami egy telefonvonalra rá volt kötve, és akkor a világ másik vonaláról, helypontjáról erre a szerverre telefonon keresztül rá lehetett kapcsolni egy ilyen BBS kliens szoftverrel. De ez azért kellett egy modem, meg egy telefonvonal. A BBS-es felületek nagyon egyszerűek voltak, általában ilyen 16 színű karakteres képernyők voltak, nagyon egyszerű kis menükkel, amiket így nyilván a billentyűzet gombjaival lehetett vezérelni. Valaki betárcsázott, akkor így mindenféle hangokat adtak, összekapcsolt a két modem, és akkor le tudta listázni, hogy mi van a BBS-en, és akkor bejelölgette, hogy ezt szeretné letölteni. Láttuk az introkban, hogy külföldön benne van a szöveg, hogy hív fel a BBS-emet, és akkor ott letölteted a legfrissebb anyagainkat, vagy ott jelentették meg már eleve az új anyagokat a külföldi csapatok, tehát így néztünk, hogy hú, ez mekkora király. És akkor egy idő után mi is vettem egy modemet, hogy hát ezt ki kell próbálni. Ugye az volt abban az időben a nehézség, hogy iszonyú drága volt a nemzetközi hívás, a helyi hívás, meg telefon se volt. Ha valaki megigényelt egy telefonvonalat, akkor akár több évig is várakozhatott le. Törtek fel utcai telefonfülkéket, és akkor úgy matávvonalakat úgy BBS-eztek, és akkor onnan modemeztek. Behúzták a telefonfülkéből a telefonvezetéket, és akkor mikor a matáv kiszólt, hogy hát valami gond van azzal a telefonfülkével, és akkor megnézték, hogy valami ezzel tényleg van, mert a közösségi házba vezet a telefonvezeték. Akkor volt olyan ismerős, hogy
bizonyos telefonközpontba dolgozott. És akkor bevittük az Amigát a telefonközpontba, szépen rákötöttük, és akkor indulhatott a MATÁV számláján ez az egész történet, és akkor végig hívogattuk a BBS-eket. És akkor idő után jöttek ilyen hírek, hogy lehet itt más is csinálni, tehát hogy nem kell feltétlenül kábeleket elkötni telefonfülkéből, vagy bemenni cégekhez. És volt ilyen 93-94-ben, hogy kaptunk ilyen kis programokat, amivel gyakorlatilag meg lehetett egy kicsit bolondítani a telefonközpontokat Magyarországon, és akkor ilyen frekvenciákat beküldve egy ilyen fülhallgatóval a telefonba, szétkapcsolt a vonal, és akkor hoppot volt egy másik ingyen vonal, és akkor bármit lehetett otthonról hívni. Nagyon sokat hívtunk, és hónap végén megremegtünk, hogy a főbérlő ne állítson be egy több százezres számlával. Nem állított be, úgyhogy működött. Ez tényleg csak egy legzártabb körökbe ment, tehát hogy ez nem volt nagy dobra véve, mert ez brutál volt, hogy ilyen van. Bárki üzemeltetett otthon ilyen kvázi szervert, ehhez csak egy telefonmodemre volt szüksége, és egy működő MATÁV vonalra. Gondoltam, hogy nekem is lehetne egy ilyet csinálni. 6 órakor bekapcsoltam, és ment reggel 7-ig, 8-ig, amikor el kellett menni iskolába, és utána lekapcsoltam. Egy telefonvonalom volt, és ez azt jelentette, hogy ha oda valaki belépett, akkor a többiek várakoztak, foglalt jelzést kaptak. Türelmesek voltunk általában, és így, ha foglaltat jelzett, akkor így 1 perc múlva megpróbáltuk újra, és 1 perc múlva újra, és újra, és újra. Tök király, amikor elkezdenek téged hívni, mert ismerik, hogy ez van, fel van töltve rá egy rakás program, és betárcsáznak, és hallod, hogy történik a dolog akkor is, amikor te nem vagy ott, amikor alszol. A játékok, amiket megkaptunk, ugye nem eredetiek voltak, nem eredeti forrásból származtak, ezeket vagy fel kellett törni, vagy lehet, hogy nem kellett feltörni, de minden esetre, aki azt az eredeti forrásból megszerezte, az nagyon büszke volt arra, hogy neki ezt ő lopta el, és ezért elindult egy olyan trend, hogy a játék elé oda raknak valamit. Ezeket intrónak hívtuk, ez egy ilyen, a játék elején egy ilyen introduction valami volt. Amikor egy ilyen játék elé bejön egy olyan intro, ahol ilyen sprite-ok ilyen kavalkádba jönnek, és kiadják a scrollt meg innen, és akkor lepetézett mindenki, és akkor de jól néz ki. Ugye a vizuális élmény, amit az intro nyújtott, az messze túlszárnyalta magát a játékot. Sokkal jobban nézett ki, mint a játék. Jobb zene volt benne. Néha ilyen égtelen baromságokat üzengettek egymásnak ezek az ilyen cracker csoportok, és ezen tök szórakoztunk, aztán megnéztük a játékot, játszottunk vele 2 percig, és visszatöltöttük az intrót, és megnéztük még egyszer. Egy idő után nem is az volt a lényeg igazából, hogy játsszak ezekkel a játékokkal, hanem hogy olyan, tehát megjött egy játék, kipróbáltam, tök jó, és akkor inkább azon ment el az idő, hogy minél jobb import intrót csináljunk, de olyan dolgokat, hogy meglátják az emberek, akkor essen le az álluk. Vannak olyan intrók, amelyekre mai napig kristálytisztán emlékszem, túlélte a játékot. Tehát az intrónak a zenéje ikonikus lett. A grafikai megoldások, amit beleraktak, elképesztően jók voltak, és mögötte volt valami játék, és ma már a játékra nem emlékszem, de az intróra igen. Tehát ez annyira fontossá vált egy adott ponton, hogy mi is azt éreztük, hogy nekünk kell ilyet csinálni. És akkor valószínűleg volt az a pont, amikor azt mondta valaki, hogy mi lenne, ha ez nem, a játékot ezt dobjuk el, tehát nem is kell, mert már lehet nézni ezt az elejét 5 percig is akár, és akkor már nem is a játék a fontos. Minek is kell lopott játék ahhoz, hogy valaki valami ilyen látványosat állítson elő, úgyhogy ezután teljesen le is vált róla. Ez lett az alapja annak, hogy akkor készítsünk demókat, mutassuk meg, hogy mi mit tudunk, meg mit tudunk kihozni a gépből. Akkor utána jött valaki, aki értett a dizájnhoz, akkor ezt úgy csináljuk meg, hogy ez legyen, és akkor legyen végig egy története. És szépen lekódolták ezeket a dolgokat, és akkor ebből alakult ki végül is a demo szín.
ez a játék, illegális játékmásolás, úgynevezett varezolás, ez azért hozott egy olyan mellék dolgot, amiből utána egy önálló műfaj lett. A Frontway meg a Viktor volt az egyik legelső szerintem amilyen magyar eredetű intro, azt ők csinálták. Játékokból kiszedett, visszafejtett zenéket, és egy ilyen Music Selectorba, Music Collectionbe betette, és ez volt a Soundbox 1, 2, 3, és ők is közel nyugati szintű demós technikákat tudtak betenni. A Vic volt a jobb programozó, de ízlése nem volt olyan jó, mint nekem. Szóval én mondtam körülbelül, hogy mit kell összeprogramozni, szétszedtem másoknak a kódját, a nyugatiaknak a kódját, én csináltam a grafikát, és a Vic összerakta a programot úgy, hogy működjön, ahogy kellett. Ez a Soundbox 1, 2, 3, ez a magyar demószín megjelenése volt. Nincsen más anyagunk ennél korábbról. 85-86 tájékán lehetett, és hát így elkezdett az egész fejlődni. Sokszor ezek a srácok egy-egy effektre többet hoztak ki a gépből, mint amit valaha játékban láttam volna. Azért csináltuk ezt, hogy mi is meg tudjuk mutatni, hogy mi is meg tudjuk csinálni, mi is vagyunk olyan fasz a gyerekek, hogy ilyen bármilyen trükköt meg tudunk, nem tudom, 50 sprite egyszerre a képernyőn, amikor a C64 hardware csak 8-at támogat. A lényeg az, hogy valamit én megprogramozzak, és akkor azt látom működni, és akkor ez ad egy olyan fajta sikerélményt, ami megint arra motivál, hogy akkor csináljunk még egyet, még egy jobbat, még egy szebbet. A klubéletben előbb-utóbb kialakultak baráti társaságok, amikből utána csapatok szerveződtek. Egy csapatot általában 5-6-10 főre kell elképzelni, hogy ennyien voltak egy csapatban. Mindenkinek megvolt a része benne, hogy volt a grafikus, ugye, aki szépen tudott így kis pixel grafikázni, volt, aki a zenét csinálta, volt, aki magát a kódot. Nagyon sok csapat volt a 64-en is, meg Amigán is, akik igazából nem produkáltak semmi, de csapatként működtek. De ők leginkább swapperek voltak. Meg voltak ugye a produktív csapatok, de azokban is volt mindig swapper. Ő intézte, hogy a mi termékünk, a mi demónk az mindenhova eljusson a világba, tehát más swappereknek elküldte, ők ugyanazon a flopin visszaküldték a saját cuccukat, és így ment a kommunikáció, tehát egy borzasztó szervezett dolog volt, és ugye minden csapatnak meg volt ez a struktúrája. A csapatok úgy voltak vele, hogy kell a jó programozó, meg kell egy jó cracker, de ami a legjobban kell, az egy jó swapper. Nélküle nem lehetett terjeszteni az anyagot, nélküle nem válhatott ismerti a csapat, nélküle az a grafikus vagy az a zenész, az nem tudott elismertséget szerezni, hogyha nem terjesztették megfelelően a produkcióját. A csapatok abszolút brandként működtek. Tehát kvázi, ha úgy vesszük, egy kis cég volt, non-profit cég, akik minél jobbak akartak lenni. Nagyon pörgött ez, hogy a floppy diszkeknek a borítóit, ez a papírtokját, azt így megrajzolták a grafikusok, és mindegyiknek speciális saját borítótok volt. Bugyinak hívtuk, ugye. Ez arról szólt, hogy rajzolsz egy A4-es lapra valamit, és azt ki lehet vágni, összeragasztod, és a lemezeidet abba teszed. Ez egy külön része volt ennek a terméknek, tehát a prezentáció, hogy az a demo, ami kimegy, az hogyan érkezik meg. És ugyanígy jöttek a matricák is, tehát minden csapat csinált matricákat, szlogenekkel, mindennel. Tehát ez volt a legfontosabb az egészben, hogy mindenhol látszódjon, hogy ki mit csinált. Betetted a lemezt, akkor a direktoriba ott volt a következő, tehát így a program listában eszkivel vagy bármi mással, így karakterekkel
szintén lehetett logót teremteni. Erre is kialakultak már végén specialisták, akik ezt tervezték, hogy nézzen ki a könyvtár egy adott csapatnak. Mindenhol ott volt a csapat, mint egy brand. És a nagyobb csapatok próbáltak is brandet teremteni, brandet építeni maguk köré. Ezek a csapatok egyébként nyilván versenyeztek is egymással, tehát ki tudja megtörni legelőször azt a szoftvert, meg ki tud legtöbbet kihozni leggyorsabban az adott gépből. És nagyon jellemző volt, hogy üzengettek egymásnak, hogy ki a jobb, és hát néha nem is szép nyelven. A színen voltak barátságok, a színen voltak ellenségeskedések, voltak nagyon komoly összeveszések, voltak ennek produktumai is voltak, tehát voltak antidemók például, tehát a antidemó partok, ahol leírták azt, hogy Gibbs Jakab az mennyire szemétláda, mennyire ezt csinálta, azt csinálta, és ilyen, és olyan, és amolyan. Voltak olyanok, hogy komplett csapatok utálták egymást. Ezek ilyen kicsit ilyen felfújt sztorik voltak, hát teenager sztorik. Lényegében ez a legérdekesebb, hogy valójában ez az egész világ valahogy amiatt is ilyen fura és érdekes, hogy tínédzser volt mindenki benne. A klubélet az ott kezdődött, hogy szerezzük be a programokat, aztán ott folytatódott, hogy mutassuk meg a saját termékeinket, vagy a saját alkotásainkat egymásnak. A copy party az volt, ami a csokiban művelődött, meg a bit karácsonya, meg minden. Hát mindenki kopizott. De aztán ugye ez inkább átalakult színpartivá. Már háttérbe szorult, hogy csak azért megyek, hogy minél több Vareszt szerezzek. Úgyhogy azok a korai klubélmények, hogy komputerkarácsony, csoki klub, ezek aztán szépen átmentek a számítógépes parti elnevezésű rendezvényekre, amik ugye évente 5-6 nagyobb rendezvény volt. Voltak versenyek, tehát demóversenyek, grafikai versenyek, zenei versenyek, és akkor oda a csapatok neveztek mindenféle produkcióval, és akkor voltak ilyen kisebb díjak, hogy nyeremények, de igazából az volt a lényeg, hogy ki a jobb, tehát ilyen verseny volt a csapatok között. Az első magyar színpartit azt én egy lakótelepi lakásban rendeztem meg. Volt is nagy tumultus, aztán ezen felbúzdulva, hogy hát ez így nem mehet, mert akkor sokkal több ember is lehet, akkor kibéreltünk egy műfázat. Utána pedig jöttek a nagyobb volumenű ilyen partik. A volument úgy kell képzelni, ezt a nagyobb volument, hogy volt olyan, hogy egyszerűen 500-an voltunk. Ezek olyan 89 őszétől kezdődtek meg Magyarországon, én azt láttam, és utána 3-4 évig ezek ilyen 3-4 havonta volt egy-egy parti. Nyugati mintákra szerveztük ezeket, és ugye az volt a célja, hogy az elit emberek össze tudjanak jönni. És személyes kapcsolatokat építsünk, meg hát szoftvereket is cseréberünk, meg tudást, meg demóversenyt, meg jól érezzük magunkat. Jó volt a 3 napban igazából az a rész, amikor az a 200 ember leült és egyszerre nézte a másik munkáját. És közben tudott szavazni arra, hogy ki legyen az aktuális befutó. És tapsoltak az emberek, meg őrjöngtek, hogyha valami egyedi dolgot csináltak meg. Aki egy neves partin release-zel indult, az esélyes volt, hogy utána később könnyebben ismert lesz. Rengeteg országos rendezvény között ott volt egy gyöngyszem, a Parádé Amiga tábor. A Kecskeméti Ifjúsági Otthon Kovács Judit részvételével szervezték. Igazi beázós sátortábor, 8 ágyas sátrakkal, közös fürdővel és minden, ami egy nomád táborba kell, hogy legyen. A sátrakban, az asztalokon, hegyén hátán a gépek, por, még volt ventilátor is, hogy még nagyobb legyen a por. Voltak ilyen 35 fokban, ott nyomta végig, és hízott. Voltak, akik lementek strandolni, bulizni, akármi.
0-tól 24-ig, 7 napon keresztül, éjjel-nappal tábor. És azt csináltam, amit akartál. Nyomtuk az ipart, cseréltünk, volt, aki programozott, aztán akkor kicsit melegünk lett, akkor kimentünk vízipisztolyozni. Éjszaka is mindig volt ébren valaki, a tábornak a legalább az 1/4 biztos, hogy ébren volt éjszaka is. Bármilyen időpontban fölkeltél, ott mindig ült valaki a gépeknél. Ahhoz, hogy egy ilyen közösséget egyben tartsál, ahhoz azért kellett némi, mondjuk média. És ez a média, ez praktikusan először ugye újságokat jelentett. Tehát tényleg ilyen kezdetleges szövegszerkesztő szoftverekkel, vagy akár kézzel rajzoltan is készültek papírmagazinok, külföldön is ugye ezzel indultak, hogy akkor ezeket még küldözgették a levelekben. Viszont az volt a gond, hogy papírmagazinokat attól még fénymásolni kellett. Úgyhogy viszonylag hamar áttértek arra, hogy úgynevezett lemezmagazint készítsenek papírmagazin helyett, hogy ne kelljen fénymásolni. Ez egy olyan program volt, ami cikkeket jelenített meg, lehetett böngészni a cikkek között. Kicsit olyan, nagyon, nagyon kicsit, olyan, mint az internet, hogy megjelenik valamilyen menü, és akkor így kattingathatsz a dolgokra, és akkor megjelennek újabb és újabb információk. Ugye csak ez teljesen offline volt, és minden adat a lemezen volt rajta. A menüpontok pedig olyanokból álltak, hogy hírek, interjúk, voltak minden demo leírások, megjelent az új Crash demo, az első partban van egy DIPP scroller, hírek. Zoli elhagyta a Zolisoftot, Peti csatlakozott a Petisofthoz. Ilyen típusú hírek, meg kiadta nem tudom melyik csapat a nem tudom melyik játék törését 2+-szal. Ezért X-et elkapták a postán, ezek voltak a hírek. Ha volt valamilyen jelentősebb parti, akkor valaki írt arról egy beszámolót, hogy akkor kik voltak ott, mit mutattak be, ki nyerte meg a kompókat. Ami elérhető információt, nagyon sok minden belekerült, akár telefonok, telefonszámok, kontaktok. Egy csomó olyan volt közt, ami igazából ilyen ismeretterjesztő volt, vagy ilyen tanító jellegű, ilyen programozással kapcsolatos, zeneírással kapcsolatos, stb. Meg így a hétköznapi élettel kapcsolatban bármi, ami gondolataik voltak az embereknek, azt így kiírták magukból, ezt összerakták egy lemezújságba, és ugye floppy lemezeken terjesztették. A terjesztés ugyanúgy a Swapper hálózaton keresztül ment, csak a magyar Swapper hálózaton keresztül, tehát megcsináltuk az újságot, és szétküldtük 10-20-100 felé, és a többi Swapper ugyanezt tette, úgyhogy viszonylag gyorsan terjedt. Országszinten szerintem olyan tucat nagyobb nevű lemezújság volt, és mellette több tucat, akár 100 kisebb. Ugye nyilván mindenki megpróbálkozott ezzel, és rengetegen úgy érezték, hogy neki kell egy saját lemezújság, ezek általában 1 vagy 2 szám után így elhaláloztak, nagyon kevesen élték meg igazából azt, hogy mondjuk már akár 10 számot tudhattak magukénak. Az egyik leghíresebb magyar lemezújság az a Terror News volt, ami szerintem mindenkihez eljutott, aki egy picit is érdeklődést mutatott ezután a téma után. Volt korábban egy csapatunk, ami a Terrorist névre hallgatott, és a csapaton belül tagok egymásnak a programokon kívül küldettek ilyen kis saját novellákat, verseket, vagy olyan gondolatokat, akár vicces monológokat, és azt úgy gondoltuk, össze kell szedni egybe. És akkor gyakorlatilag hogy lehetne ezt megoldani? Gyakorlatilag újságformában. Nyilván papírújságban nem gondolkodhattunk, mert kicsik voltunk, ahhoz vidéken nem is úgy működött, ezért mi lenne, ha ezt digitális formában csinálnánk meg, és akkor elkezdődött ez ilyen kis egyszerű szinten, aztán végül szépen így fejlődött. De csak a csapaton belül voltak az írások, aztán utána voltak egy-két ember, aki elkezdett saját munkáit meg akart velünk osztani, és elküldte. És akkor tényleg tetszett, és nekünk is miért ne? És ez a koncepció, hogy megmaradt, sőt, egyre bővült, és a végén majd gyakorlatilag az volt, hogy csapatok nem is igazán írtak bele, mások koncentráltak, mi csak összegyújtok az egészet egybe. Mindenki a Terror News-ba akart írni, mert az volt a legnagyobb, és tehát a Terror News-nak volt így a cikkírói bázisának így a legnagyobb számossága, tehát oda több százan írtak. Valószínűleg a Terror News azért volt népszerűbb, mint a többi hasonló újság, mert kisebb volt nálunk a cenzúra, nagyobb, tágabb teret adtunk mindenféle témának, tehát tényleg a közélettől, a csajozáson át a
programozási minden volt benne, tehát mindenki megtalálta azt, ami érdekli benne. Olyan témákat is feszegetett, amit vagy nem tudtál kivinni az utcára, vagy nem tudtál egyik baráti körben megbeszélni, vagy egyáltalán nem is tudtad, hogy kihez fordulhatsz ezzel kapcsolatban válaszért. Benne pont az volt a lényeg, hogy mindenki kreatív lehetett, szabad lehetett, nem igazán voltak szűrések benne. Nyilván a vulgáris dolgokat azt próbáltuk valamilyen szinte szűrni, meg sértések, ilyesmi, viszont bárki bármire jött, ott nem voltak korlátok. Többször volt olyan, hogy bizonyos cikkek idézővel kiverték a biztosítékot egyes embereknél, és erre megjelentek a válaszcikkek, amik a következő számban megjelentek. És akartad olvasni. Mert kíváncsi voltál, hogy például egy-egy történet, amit elkezdtek benne az adott publikátorok, az hogyan folytatódik. Akkoriban nem is tudtuk, hogy mennyien olvassák, hogy mennyien nézik ezt az újságot, tehát egyáltalán nem voltunk vele tisztában, viszont mikor azzal szembesültünk, hogy Pécsről, Győrből, Budapestről, Szegedről, kisfalvakból mindenhol jönnek levelek, akkor gyanúsá vált, hogy itt valami nagyobb dologról van szó, mint amit gondolunk. Azért egy több ezeres olvasótáborra én nyugodt szívvel tippelnék országos szinten. Jó időben, jókor kezdtük, tehát az első között indultunk, ez biztos, és sokáig is csináltuk. Azt hiszem talán 80 szám készült el. A swapperek mellett a lemezújságok is még fontosak voltak abban, hogy az egész szénai életben maradjon, mert interjúk és levelezési címek mellett, meg nagyon sok viccelődés mellett, meg ugratás mellett toplisták is voltak benne. Toplistát szinte mindenre lehetett csinálni, tehát a legjobb demókra, a legjobb törésekre, a legjobb kóder, a legjobb barát. És ebbe bárki szavazhatott, aki a lemezújság készítő csapattal kapcsolatban volt. Volt szép papír szavazólap, ami meg volt rajzolva, ezeket kiküldögettük a kontaktoknak, mindenki azon tudott szavazgatni. Le lehetett írni, hogy szerinted ki az, swapperek, grafikusok, lemezborítósok, stb. 8-10-15 kategóriában. Elmondhattad, hogy szerinted kik a legjobbak abban a hónapban. És akkor ebből csináltunk összesítést, és hurrá, kijött ebben a hónapban, hogy Gibbs Jakab volt a legjobb cracker, mert ő csinálta 5 játékra a lehető legtöbb trénert. A toplistákon szereplés az ugye mindenkinek a vágyálma volt. Itt volt az, ahol így kialakultak ezek a konszenzusok, hogy ki a király. Demókba, release-ekbe, egyéb dolgokba. Gyakorlatilag a toplistákon a színen belüli elismertséget mérték, újság és újság között is volt különbség. Ahány lemezújság, annyi szavazólap, annyi különböző eljárás, hogy kit hoznak ki a top 5-re. Általában top 10-eket adtak, vagy top 5-öt. Szerintem a graffiti az volt annyira elitista, szuper elitista, hogy gyakorlatilag fütyültünk arra, hogy mik vannak a toplistákon, de azt természetesen elvártuk, hogy mi legyünk az első helyen. Én amikor második volt az abszolút demóban, akkor csinálunk egy jobbat. Tehát ösztönözte az embert, meg eleve, hogy rajta vagy, ez elmondhatatlan boldogság. És akkor mutattam apámnak. Ja, jó. De apa! Első lettél? Jó. Ez generálta az egész versengést, szerintem. Ha nincsenek ilyen toplisták, szerintem mindenki csinálja, ahogy akarja, de nem úgy. Tehát így ennélkül nem lett volna semmi. Sziasztok! Ez itt a Checkpoint külön kiadása. Én Stöki vagyok, velem szemben itt Tügret. Hello! Sziasztok Stöki! És ma a magyar játékmagazinokról fogunk beszélgetni, hiszen mi is Cowboy Bomber Jackéből bújtunk elő, de honnan bújt elő Cowboy, és egyáltalán hogy kezdődött ez a magyar játékmagazin őrület? Ezt próbáljuk megfejteni. Kezdetben volt a Commodore Egyesületi Lap, a Mikroszámítógép magazin és a ehhez hasonló komoly újságok, amikben a játék csak egy-két oldalas játékrovatként tudott megjelenni. Ezeket jellemzően újságíróként amatőr, de egyébként nagyon lelkes programozók, szakemberek írták. Igen, ezekben a játék az mind ilyen zárójeles, mondjuk 30 oldalból 2 vagy 4 talán játékra volt számla. Aztán 87-ben jött a Spektrumvilág, ami már egy önálló játéklap volt,
Ezt szintén újságíróként amatőr, de már nagyon lelkes játékosok írták. Azt tudni kell, hogy az akkori szabályozás olyan volt, hogy nem lehetett újságot indítani csak úgy, könyvet kiadni viszont könnyebb volt, ezért technikailag ez egy könyv. Igen, ezért vannak a számok is kötetnek elnevezve. Így van. A nyomda ugye nem nyomott ki, nem nyomhatott ki akármit. És kellett egy művelődési minisztériumi engedély, hogy akkor mit tudom, ezt engedélyez a művelődési minisztérium, ezt a valamit. Na, és akkor utána itt kezdődött a bürokrácia diszkrét bája. Tehát volt egy ilyen főpecsétőr, azt életben nem felejtem, valamilyen Pálmának hívták. Benyújtott a művelődési minisztérium, vagy 10-szer voltunk benne. Akkor tanultam meg, hogyha kidobnak az ajtón, akkor menj vissza az ablakon. És egyszerűen én is vissza fogok minden nap jönni. Őt idegesítem, ő volt a főpecsétőr. Tehát, hogyha ő rányom egy ilyen valamit, próbáltam meggyőzni, hogy a Végantal is árulta, miért beteg a magyar futball címézét. Nekünk miért nem lehet újságunk? Újságunk mögött kell állami vagy társadalmi szervnek lenni. Jó, mi egy állami társadalmi szerv vagyunk. Milyen szerv? Hát mi vagyunk a spektrumvilág. Tehát mi az? Hát ő a spektrum, én vagyok a világ. Tehát gyakorlatilag ezen a szinten folyt a történet, és mindegy, akkor sem lehet ilyesmi, és akkor Végantalos találós kérdés, hogy a Végantal miért árulja az aluljáróban a saját könyveit, ő miért adhatja ki, én meg miért nem adhatom ki? Az könyv és nem újság, akkor mi könyvet fogunk kiadni. Hát az, hogy ez egy A4-es formátumban jelent meg 32 oldalon, meg ebből van 12 egy hónapban, az meg már ez csak ilyen formai történet. És 89-ben elindult a Commodore világ, ugye a COV, és hát ennek volt a legnagyobb hatása a korai időkben mindenképpen a magyar játéksajtó fejlődésére. Megjelent. Nem volt semmi reklám. Hol reklámozzak? Menjek el a párthoz. Vagy mit tudom, és akkor tudod, ráadásul az is olyan volt, hogy ha megmondták volna, hogy ide kell menni, de hogy ez kinek a hatásköre, meg mit tudom én, semmilyen reklám volt, semmi. Kinyomtuk, kirakták, és akkor valami, egyszerűen azért kell ilyen címet választani. Commodore világ. Hát csak felteszem, hogy azt tudta, hogy ha valaki ment, mit tudom, Pajtás, vagy nem is tudom milyen magazint, vagy akármit ment az anyjával, és ki volt oda Commodore világ. És akkor ki volt rájében a C64, 128, tehát ilyen egyszerű egybites üzeneteket. Elég, ez arról szól. És akkor, és így megvette, akkor látta, hogy akkor ez nem az a tipikus ilyen, mit tudom én, sakprogramozás, hogyan fűtsünk akváriumot Commodore 64-jel, meg hát bassza meg, ez milyen játék, és akkor ugye elkezdte keresni, és akkor innentől kezdve ez már nagyon jó ment, mert utána meg természetesen neki is megvoltak a saját spanyai az iskolába. Bement, elmondta nekik, és akkor így zit. Úgy emeltük a példányszámot, hogy tényleg mondta az MGTS-nek, hogy ezt már nem bírják. Tehát nem tudják havonta ezt kinyomni. Azt tudni kell, hogy ennek az újságnak a nagy része az sajtóműfajilag nehezen értelmezhető. Tehát itt nem voltak hírek, azok voltak, de mondjuk nem voltak nagyon tudósítások, riportok, interjú is nagyon ritkán az elején. Viszont volt helyette például végigjátszás, meg leírták, hogy melyik gomb mit csinál. De akkor ez kellett, tehát akkor ez kellett, és ha nem volt meg valami fontos információ, akkor például egy teljes generáció nem tudta meg, hogy a Radover Moszkóba hogy kell kirepülni a hangárból. Igen. Mert azt nem írta meg az elején a Commodore világ. Volt viszont benne egy nagyon népszerű levelezés rovat, Cowboy Posta. Ezek nagyon szórakoztató tartalmak voltak. Korábban az volt, hogy akkor voltak ilyen levelezési rovatok, tisztelt szerkesztőség. Tehát így. De csupa olyanok voltak, ahol ilyen jó mélyen benyaltak az, hogy mennyire jó az újság, és ennél jobbat nem is lehetne csinálni. Jó, akkor én gondoltam, hogy ezt a másik oldalról között, csak olyat, aki leugat. Tehát így olyanokat tettem bele, és akkor poénkodtunk a történettel. Egy héten jött 500 vagy 1000. Kurva sok. Tehát így borzasztó. Tehát ha valaki nagyon ilyen blogger, meg anyám kínja, tehát nem kap annyi e-mailt, mint amennyi levelet kaptam én. És aztán hát egy év telt el a Commodore világ indulása után, és akkor itt az első komoly kihívó, az 576 kilobyte, ami leginkább a kiállásával tudott vetétársa lenni a Commodore világnak. A Csoki Klubban sokszor találkoztunk egymással, ugye ez a pénteki napokon a kemény mag volt jelen,
és nekem volt jó néhány srác, aki nagyon szimpatikus volt. És amikor azon elkezdtem gondolkodni, hogy újságot kellene csinálni, akkor megkérdeztem tőlük, hogy ők mit szólnának hozzá, és akkor egyszer csak valamelyik pénteken mondták, hogy van még egy srác, aki éppen most akar újságot indítani. És megkeresett a srác, hogy hát ő úgy gondolja, hogy ha már egyszer egy időben akarunk újságot indítani, ennek talán nincs akkora realitása, de mi lenne, hogyha együtt indítanánk. Észszerűnek találtam az ötletet, és leültünk ilyen közös megbeszélésre, hogy akkor Árpi tábora, Zsolt tábora, egy asztalnál, mit szóltok hozzá? Lelkesek voltunk, tehát lelkes fiatalok szerettek volna valamilyen szinten ismereteket átadni, és azt a rengeteg tapasztalatukat, ami így az idők folyamán itt a sveppelés alatt felgyülemlett. Mondanám, hogy nagyszerűen sikerül, de az első számot megnézve a nagyszerűtől egy kicsit távolabb volt, de egyáltalán volt. Azt hittük, hogy ez így jön, úgy berakunk egy nagy képet, egy kis szöveget, egy fejcímet, és akkor minden nagyon jó lesz. Hát amikor ide értünk, akkor kiderült, hogy lövésünk sincs róla, hogy egy újságkészítés az miből áll, hogy a tipográfia az mit jelent, hogy mitől lesz esztétikus, ezt mindet nem tudtuk. Csúcs volt ez az első néhány alkalom, ahogy összeraktuk a dolgot. Ezt ugye nagyon szépen úgy lehet mondani, hogy rengeteget tanultunk abban az időben. Ez valójában azt jelenti, hogy mindent elrontottunk, amit csak lehetett. Ami nagyon problémás volt, tehát ugye akkor még mint a képlopása, meg a képmentés az nem létezett. Még PC-nk se volt, tehát nagyon sokáig. Amíg C64-et csináltuk, tehát konkrétan ami opciónk volt, az a képernyőfotó. Na most a képernyőfotónál ugye, hogyha van egy számban mondjuk egy 40 játék, az azt jelenti, hogy minden 40 játékot minimum el kell indítani, de legalább el kell vinni valameddig. Tehát azok ilyen borzalmas megterhelők esték voltak. Mondjuk elkezdtük ezt a fotosessiont este 8 órakor, ugye, hogy sötét legyen, és akkor mondjuk Vári Zoli elkezdte a játékot játszani, és akkor el kellett jutni egy olyan pontig, ez mondjuk eltartott egy órán keresztül, amit úgy már érdemes volt lefotózni, tehát ne a nyitóképernyőt fotóz le. Majd pedig, amikor ugrik, akkor szólt, hogy na, akkor most. És akkor Miki akkor kattintott egyet, és akkor a legvégén ő elhozta ki, előhívva, kinagyítva a képeket, és akkor ez a akkori főszerkesztő bevitt a nyomdába, ott a jóisten tudja, mit csináltak vele, de ezek így belettek vagdosva. Elképzelni nem tudja a mai fiatalság. Én magam sem tudom, hogy ez hogyan tudott megjelenni, de valójában minden egyes hónapban megjelent 20 000 újság, és el is fogyott. És hát 91 táján az ötletvetés kapott egy még szebb, még jobb kiállású kihívót, ez volt a Computermania, ami 6 számot élt meg. Nekem a szakmám adott volt, mert én nyomdaiparit végeztem, hát akkor még végeztem, akkor még nem végeztem el. Édesanyáméknak nyomdája volt, tehát úgymond az infrastruktúrális háttér magára az újság előállítására megvolt. A igényfelmérés az egy másik kérdés, ugye hát azért nem voltunk végzett gazdasági szakemberek, meg marketingesek, hogy igényt mérjünk föl, tehát ez így jött, csináljuk, próbáljuk meg, dur bele. Szerintem mindegyikünk, aki benne volt, csak azért csinálta, mert valamit jót akartunk csinálni magyarul. És nyilván az ismeretek hiánya, tehát nem, sem a pénzügyi részével nem voltunk tisztában, sem minden más adminisztratív buktatóval, ezáltal nem hittem, bele se gondoltunk, hogy itt ez ne sikerülne. És akkor 92 volt az az év, amikor pedig jött a Guru. Hát ez volt az első olyan lap, ami ugye nagyon hosszan fent tudott maradni, és érdekesség, hogy ennek lemezújság gyökerei vannak, tehát ez körülbelül egy évig létezett lemezújságként. Nem tudom milyen beszélgetésen, melyik csokis alkalommal fölmerült, hogy kéne csinálni egy lemezújságot. És elkezdődött egy beszélgetés ott sok ember között, hogy de jó lenne egy ilyet csinálni, meg ez milyen frankó dolog. És ebből az sült ki, hogy végül is 5-en elkezdtünk egy lemezújságot. A mi ötletünk az volt, és igazából ez volt a Gurunak, a lemezgurunak a motorja annak idején, hogy sokszínűvé tegyük. Mi elképzeltük, hogy vannak benne játékok, vannak benne felhasználói rész, vannak benne programozásról szóló fejezetek. És akkor elkezdtük föltölteni tartalommal ezt a dolgot,
és a csoki és a baráti körből kerültek ki a cikkírók, és az úgy ment, hogy oda mentünk valakihez, és hogy figyelj, nem lenne kedved cikket írni, és akkor de, és akkor jó, akkor jövő hétre hoz már el, léci, és akkor elhozta a jövő héten egy floppy lemezen azt a pár karaktert, amit beírt. Nyilván viszont korán megfogalmazódott, hogy ennek az egész műfajnak azért mégiscsak a vége, mert a teteje az egy papírújság. Elkezdtünk ezügyben futni köröket, hogy hogyan is tudnánk esetlegesen átlépni papírformátumba. Egy év múlva én befektettem az összes pénzemet, ami csak volt, ez akkor tehát 500 000 forint volt, tehát 500 000 forintot személyesen befektettem a jövőmbe, és a Bearnak az édesapja meg adott 1 millió forintot. És mi 1,5 millió forintból úgy döntöttünk, hogy akkor elindítunk egy lapot. Ez döbbenet. Bárki, aki ismeri ezt az egész ipart, azt tudja, hogy a sajtó működését, hogy ez gyakorlatilag lehetetlen. De sikerült egyébként, meglepő módon. A kulcs ehhez az volt, hogy a gyártási költségeket vagy le kellett szorítani, és akkor találtuk ki azt, hogy majd Amigán megcsináljuk az újságot. És akkor elmentünk a nyomdába, az első lapszámot elkészítettük egy Amigán, fekete-fehér monitoron tördelve elkészült. Nagyon büszkék voltunk, hogy de nagyon jók vagyunk. Aztán elmentünk a nyomdába, és mondtuk a nyomdászoknak, hogy itt van ez a lemez, erről kéne kinyomtatni a lapunkat. Mondták, hogy értjük a kinyomtatni, értjük a lapot, de mi az a lemez? Hát kiderült, hogy nekik egyáltalán nem volt technikájuk arra, hogy a mi technológiánkat fogadják, és egyetlen egy olyan cég volt Magyarországon, aki ezt meg tudta csinálni, hogy elolvassa a mi formátumunkat. Amikor az első számot nyomdában nyomták, akkor telefonáltak a nyomdába, hogy menjünk, óriási baj van, és akkor bevágtattunk, és kiderült, hogy ugye kérdezték a nyomdába, hogy most milyen lapméretre terveztük, mekkora volt a nyers méret, meg a vágott méret. És akkor szóval mindenki így rám nézett, hogy akkor mondjam meg, mint grafikus, és akkor én meg így álltam, és nem értettem a kérdést sem. És kiderült, hogy ugye ők kinyomták a lapot, vagy elkezdték kinyomni, meg már az első nem tudom hány ezer példányt azt megpróbálták volna levágni és összefűzni, ja, csak hogy levágták a lapsorszámot, meg a hasábok széleit oldalt, mert hogy az már azon a területre esett a nyers méretből, amit ők leszoktak vágni, csak nem volt nyers méret. Úgyhogy ott majdnem elbukott az egész guru kezdeményezés az első pillanatban. Lövésünk nem volt olyanról, hogy most kilövést kell készíteni, hogy vannak a színes oldalak, a fekete-fehér oldalak, hogy ívben nyomják az újságot, és akkor nem mindegy, hogy hol vannak a színes oldalak, és hol nincsenek a színes oldalak, tehát mindent elrontottunk, amit csak létezett. A lapot először színesbe akkor láttuk, amikor kinyomták a géppel. Hát gondolhatod, tele volt hibával, volt olyan oldal, ami rá volt nyomva az egyik szín a másikra, eltakarja a szöveget nem tudom, az alányomást, tehát a legelején mi azt se tudtuk, hogy kell újságot csinálni. Hát egyikünknek se volt semmiféle ilyen irányú tapasztalata, vagy tudása. De nagyon-nagyon igyekeztünk, és nagyon lelkesek voltunk, és ez a lelkesedés, ez tovább löki ezt a sztorit. Egy amigás lapszerkesztő programmal, gyakorlatilag egy házi számítógépen egy teljesen professzionális minőségű dolgot elő tudtuk állítani. Ezt most ilyen üzleti előnyként jellemeznénk, ezt lehetne így mondani, de hogy ez azért volt, mert nyakig benne voltunk, és amikor természetes volt, hogy oké, PostScript, akkor elkezdjük széthekkelni a PostScriptet, hogy az ő levilágítójukon menjen. A magyar amigás világ nagyon szerette a gurut, és nagyon nagy rajongótábor épült fel pillanatok alatt. Annyi volt a különbség a való élet, meg esetleg a színélet között, hogy nem voltak kifejezetten vezetői a színnek. Hatalmas előny volt, hogy teljesen önmagát kontrollálta. Nem volt fölött álló erő, nem volt senki, aki megmondta, hogy mit csinálhatunk, meg mit nem, hanem teljesen mi alakítottuk saját magunknak. Tulajdonképpen olyan, mint hogyha a fantáziánkban bezártuk volna magunkat egy szigetre, és ott mi találjuk ki, hogy mik a játékszabályok. És mindenkinek meg volt a feladata, tehát mindenki szerintem, mivel ez egy ilyen kompetitív környezet volt,
Ez serkentett az embereket arra, hogy minél jobban csinálják, minél több anyagot, minél jobb anyagot, jobb minőségűt, több kontakttal legyen, jobban terjesszen, és akkor ez serkentette magát az egész tevékenységet. És hogy ebben bent kell tudni maradni, tehát nem tudunk a hírnevünkből élni, teljesítményt kellett mindig produkálni. Országos szinten 1-200 ember, akire én úgy gondolok, hogy ők úgy komolyabban tolták, ezen felül volt még egy ilyen 4-500, aki úgy valamelyest, és jó pár ezer volt, aki vagy így, vagy úgy, de csatlakozott. Tehát mondjuk ilyen 10 000-es szinten szerintem simán mérhetjük. Ennek az egésznek a kovásza maga a hardware. Maga a hardware, meg a kultúra volt. Tehát az fogta össze, az hozta össze ezeket az embereket, akik egyébként annyira különbözőek ezt leszámítva, amennyire csak lehetséges. Minden társadalmi réteges csoport képviseltette magát. Voltak olyan gyerekek, akik ilyen szakmunkás képzőből jöttek, nyilván voltak valami budai ilyen gazdag gyerekek. Győri komoly zenésztől a nyíregyházi palackozott italboltosig minden. Tehát ez így képzeld, és mindegyik a számítógépen alkotott. Tehát nagyon különböző embereket hozott össze, nagyon különböző helyekről. Itt sokkal kevésbé jöttek ki a társadalmi egyenlőtlenségek. Mindenki egyenértékű volt, és csak az döntött el, hogy hol vagy, hogy mit tudsz. Nem az, hogy honnan jöttél, mi van a fejedben, vagy a kezedben, füledbe. Ha te szépet programoztál, vagy szépet rajzoltál, vagy jó zenét írtál, akkor téged ott értékeltek, ha nem, akkor nem. Hát nemek szempontjából meg nem nagyon van miről beszélni, mert általában ezek csak fiúk meg pasik voltak, inkább fiúk, kisfiúk jellemzően. Sajnálatos módon ez csak a fiúkat érdekelte. Lányok nem igazán vettek ebben részt, őket nem érdekelte a számítástechnika. Se a videójátékok, se a cserélgetés, semmi. Ami valahol szomorú, mert 10 évesen, 10 tínédzserkorunkban olyan hobbink volt, ahol egy lánnyal nem tudtunk megismerkedni. Nem voltak csajok, baszti, konkrétan nem voltak csajok. Most gondoljátok el, tehát egy olyan bemész egy klubba, ahol kizárólag testszagú, finkszagú, mosatlan hajú gyerekek vannak. Azért az nagyon érdekes dolog volt, hogy olyan dolgokat csináltunk mi akár tényleg 13-14-15 évesen, amit senki nem tudott körülöttünk, tehát hogy nem, mármint hogy nem azt mondom, hogy nem léteztek programozók, felnőttek, de hogy azért ez egy új dolog volt. Akármilyen furán is hangzik a 16-17 éves gyerekek, sőt, hát azért voltak ott fiatalabbak, 13-14 évesek, az a szakmaiság, az a tudás, ami ott náluk előjött, az nagyon komoly volt. Én mai napig nem értem, hogy egy 12 éves gyerek demót ír, és honnan a fenéből tanult az meg programozni. Az első gondolatom az francia volt, úgyhogy abból alig értettem valamit. A második az német, az egy fokkal, ha lehet, rosszabb volt, a Benutzer Handbuch és társai. Minden német volt hozzá, és semmit nem értettünk belőle. Nem volt semmi dokumentáció, csak a gépre voltál hagyatkozva és magadra. Tehát volt egy processzor, ami jó esetben szereztél dokumentációt, hogy milyen alaputasítások vannak, de azt, hogy én hogy csináljam meg, milyen matematikája, fizikája legyen a dolgoknak, azt saját magunknak kellett kitalálni. Totál információhiány volt. Szóval, ha tanulni akartál valamit, akkor a szándék az önmagában egyáltalán nem volt elég, meg kell találni ezeket az információforrásokat, ahonnan egyáltalán minimális dolgot össze lehetett szedni, amikor programozni akartál. Nem volt oktatás, gyakorlatilag számítástechnikai oktatás, vagy ami volt is, az annyit is ért. Ahol már volt számítógép, ott akkor a tanár az így nagyjából arra volt büszke, hogy bebírta kapcsolni a számítógépet, és akkor mutatott egy basic programot, és akkor így, ez már még a kiröhögéstől is nagyon messze volt. Az iskolában volt számítástechnika óra, de azt én tartottam, és olyan számítástechnika tanárom volt, aki beült az én helyemre, és azt mondta, hogy akkor mondjad. Amikor én basicet már ott hagytam, és gépi kódba kezdtem el programozni, akkor a tanároknak fogalma nem volt róla, hogy én miről beszélek. Bevittem az Amigámat, és megmutattam a tanárnak, és hát ez nagyon komoly dolog, és így vakarta a fejét az ember, hogy hát ez nagyon komoly dolog. Amikor technikából érettségiztem, és számítástechnika tétet húztam véletlen, hogy tudtam, hogy bármit mondhatok,
mert nem vagyunk egy súlycsoportban, és utána el is kezdtem játszani azzal, hogy olyat mondtam, hogy tudom, hogy nem ért hozzá, és mondom hülyeséget, és akkor is 5-ös kaptam, mert tudtam, hogy senki nem értett az érettségén, amiről szó van, mert tényleg nem értettek. Abban az időben egész felsőfokig azt tudom mondani, hogy a számítástechnika oktatás az messze le volt maradva ahhoz képest, amit egy-egy demo programozó például tudott vagy csinált. Ha valakit érdekel valami ennyire, hogy 18 órát naponta csak ezzel foglalkozik, akkor egy iskola ehhez képest sem. Nincs olyan egyetem, ami úgy tudna tanítani valakit évekig, mint hogy valaki csak egy bizonyos témával annyira foglalkozik, hogy 18 órán keresztül semmi más nem csinál, csak azt. Nem is mentem számítástechnikai szakra éppen ezért, mert felesleges volt. Ott csak zsibbadt volna az agyam. Ezt iskolában nem lehetett, ezt csak úgy lehetett tanulni, hogy bele kellett nézni a programokba, hogy ők ezt hogy csinálják. Tehát ilyen mai néven ilyen reverse engineering volt az egész. A szoftverből tanultuk meg, ugye gyakorlatilag visszafejtettük, de hát nem kellett visszafejteni, mert ez gépi kódban volt, hanem egyszerűen agyban feldolgoztuk azt, hogy ja, ez a rutin, ez ezt csinálja, ilyen regisztereket írogat. Feltört játékok tulajdonképpen a tankönyvnek feleltek meg. Abból, amiből meg lehetett tanulni a számítógépeket használni. Egy szórakoztató módon, egy önfejlesztő módon, egy kreatív módon. Egy tínédzser az a játékokon keresztül kezd el rákapni. Aztán, ahogy másoknál is láttam, meg mégis nálam is így volt, elkezdtünk azon filózni, hogy működik ez. Próbáltuk megfejteni, hogy akkor hogy lehet ugye belenyúlni a játékokba, hol vannak azok a helyek, ahol mondjuk csökken az életszám, és akkor hogy lehet azt a csökkentést kiiktatni. Mikor megvolt az örök élet, akkor mondjuk nézzük meg, hogy a képernyőkezelést hogy csinálja, hogy mozgatja ezeket az objekteket ez a játék, hogy csinálja a zenét, és szépen a játékba előkerültek azok a részek, amelyek az adott funkciókat végzik. Ebből az ember nagyon sokat tanult. Az érdeklődést az katalizálta, hogy ez gyakorlatilag főleg abban a környezetben mindennél érdekesebb volt. Tehát érdekesebb volt, mint a hegyről lejönni biciklivel, vagy bárminél. Tehát gyakorlatilag nem voltak vele terveim, hanem egész egyszerűen tudtam, hogy ez a világon mindennél jobban érdekel. Gyakorlatilag minden idegszálam ezzel foglalkozott. Konkrét problémát jelentett az, hogy mással is kéne ezen kívül még foglalkozni. Ez egy valami olyan fanatizmus volt, amikor így meg akartuk érteni, hogy működik. Tehát ez az egész, hogy egy általános iskolásként így az Assembly-ről olvasgatni egy könyvet, én nem teljesen értem, hogy ezt hogy képes az ember, ez biztos az kellett, hogy nagyon akartunk létrehozni valamit, vagy nagyon akartuk megcsinálni azt, amit valaki meg tudott már csinálni a számítógépen, és akkor nagyon szerettünk volna belelátni. Nagyon erőltettem, azt tudom. Mert elsőre nem működött semmi, és elsőre semmi nem ment, de valahogy nem tudom, hogy miért úgy álltam hozzá, hogy nekem ezt meg kell értenem, nekem ezt meg kell tanulnom, és addig nem nyugodtam, míg meg nem tanultam valahogy. Nem adtuk fel, és ez szerintem nagyon sokat számít abban, hogy szétszedsz valamit és meg akarod érteni, akkor azt tényleg ismerni fogod és tudni fogod, és ezért lehetett elérni olyan magas szintű tudást, mert ha elmentél a chipnek a legbelség, onnan már nincs hova menni, akkor te értesz hozzá a legjobban. Én úgy gondolom, hogy aki a színbe benne volt, ebbe élte az életét nagyjából. Hát én is, ami időm csak fölszabadult, ültem a gép előtt és programoztam, vagy rohantam a csokiba. Nyilván akkor is azért ez egy extrém dolog lehetett kívülállónak beszemlélni, hogy a gyereke ott ül 14-20-24 órát a gép előtt, és ugye ez nem volt ritka. Arról szoktam az életem abban az időben, hogy reggel fölkeltem, amikor iskola volt, elmentem iskolába, amikor hazaértem, akkor a iskolatáskámat bevágtam a sarokba, és leültem a számítógépre, hogy házi feladatokat vagy tanulás, az nekem évekig ez, hogy kimaradt az életemből. A legkülönbözőbb trükköket dobták be otthon a gyerekek, hogy csinálhassák azt, amit csinálni akarnak. Én is kitaláltam minden betegséget, szimuláció, mindenek ilyen iskolába menni, csak hogy csináljam, amit szeretnék.
Én lógtam az iskolából csak azért, hogy írjuk a szoftvereket, vagy a demókat. A szüleim letettek az iskola ajtajában, ott elbúcsúztam tőlük, így elmentek az autóval, megvártam, amíg elfordulnak a sarkon, és nem mentem be, hanem felszálltam a metróra, és kimentem az Őrsezértérre a Színhez, és folytattuk a játékfejlesztést. Tanulmányi eredményem a Commodore 64 megvásárlása után egy ilyen ballisztikus lefelé ívelő pályára álltak, de azért úgy megmaradtam a gimnáziumban, meg leérettségiztem. De hát az minden délután ez ment ezzel a dologgal. Ez volt az éjjelünk, nappalunk, tehát amikor jött az érettség, akkor Fater elzárta a gépet, és akkor balhé volt. Tehát teljesen ez volt amivel egész nap foglalkoztunk. Én tényleg fanatikus voltam, tehát én nem ettem, meg nem ittam, én fönn voltam éjszakától reggelig, és akkor jöttek a haverok, és akkor anyámmal vitte oda a kaját, hogy figyelj, vigyétek meg ezt a szemügyet, hátat veletek elfogadja, mert velem nem áll szó már egy napja, és akkor ott ül. 100%-ban ez volt az életem, tehát hogy ez kb. Legalábbis abban az időszakban úgy kellett engem elzavarni, hogy menjek el valami diszkóba a késő tínédzser koromban, mert kb. Az volt, hogy éjjel-nappal kódoltam, és ültem a gép előtt. Így mentünk el nyaralni, hogy én úgy csak akkor voltam hajlandó a családdal nyaralni menni, vihettem a fekete-fehér Junos TV-met, meg a Commodore 64, és akkor a Balatonparton kint voltak, én sem mentem végig, nem nyomtam, tehát ez volt a Balaton nyaralás is, de ott voltam a családdal. Enni ettem néha, amikor ők is ettek, és akkor megjöttek, hogy megbolondultam, de hát nem tudtak velem mit csinálni. Jó pár nyarat végigültem úgy, hogy nem mentem ki a napra, aztán anyám veszekedett velem, hogy minden normális gyerek kint van, én meg bent ülök, hát de nekem az úgy jó volt. Hát én előtte sportoltam meg, korosztályos válogatott focista voltam, és egyik napról másikra többet nem, tehát semmi, labdába sem rúgtam, és azt hittek, hogy megőrültem. A C64-es világ abszolút egy szubkultúra volt. Többen el lehetett tűnni, az ember bement a pincvajton, és akkor nem volt többet a felszínen, és ebben volt benne. Igazából a kívülállók gyakorlatilag azt sem tudták, hogy ez létezik. Fogalmunk se volt, hogy mit csinálunk. Mi voltunk a számítógépesek, akik egész nap, éjjel-nappal ülnek a számítógépet, és csak nyomogatják, és el se tudták képzelni, hogy mi mit csinálunk. Hát ilyen csodálkoztam, hogy a csajokat hiába villantottam ezt a zenét, meg a demót, ott meg, hogy én ezt importáltam, nem is értették, meg mondjuk a szüleimnek így, ők nem tudják, én csak játszottam, meg cirgogtam, mi ez a tilinkózás, kapcsolod le, aludjál, meg elég volt a telefonszámlából. Tehát én a nagy zsam vagyok, az importőr. Hát de ezt senkinek nem tudtam ez kicsit frusztráló volt, hogy nem tudtam átadni azt, hogy igazából azt amit úgy éreztem, hogy letettem az asztalra teljesítményt, azt csak azok értették meg, akik még lámák voltak és csodálattal néztek rám, vagy az én társaim, akik velem egy szinten voltak. Volt egy ilyen rejtett, titkos kis világ, amit a kívülállók simán, tehát láttuk, hogy a kívülállóknak erről abszolút nem is lehetne fogalmuk. Tehát láttuk, hogy úristen, mennyire elmagyarázhatatlan, amiben mi vagyunk. Anya, mit csinálsz, kisfiam? Anya, ez egy FLI Tech FLD híres háttéren, Allboard Dell Sprite DICP-vel. Jó van, kisfiam. És egyébként most küldtem el Svédországba, Finnországba, Németországba 5 forintos bélyeggel, és van 25 külföldi barátom. És ezekkel hogy beszélsz? Hát a flopikon írunk egymásnak. Hihetetlen jó érzés volt, hogy az egyetlen motiváció a siker. Semmilyen pénzügyi vagy materiális vonatkozása nem volt még akkor a dolgoknak. Szintisztán a siker. Egy nemzetközi tartalomgyártó meg megosztó hálózat úgy maradt fönt, hogy gyakorlatilag pénz ezt nem látta el, nem mozgatta. Az egésznek a mozgatórugója megmutatom, hogy én mit tudok, és minél többet kihozom a gépből. Ez teljesen abszolút arról szólt, hogy mi legyünk a legjobbak. Nyilván azt szerettük volna, hogy világszinten is. Rengeteget dolgoztunk azért, hogy csináljunk valami jobbat annál, mint amit éppen láttunk az elmúlt 1 órában. Megnéztünk valamit, és ennél jobbat akarunk csinálni. Véresen komolyan gondoltam sokszor ezt a bizonyítási vágyat, tehát ez a legfontosabb a világban. Olyan volt, mintha mindenki minden egyes nap egy ilyen 4x100 méteres futóversenyen vett volna részt, és minden egyes nap meg akarta nyerni ezt a 4x100-as futóversenyt a csapattagjaival, és ez éveken keresztül ment egyébként. A szubkultúrán belül nagyon hamar voltak olyan emberek, akik valami miatt igazából ilyen központi szereplővé váltak. Mindenki által ismert és elismert valakik voltak. Tehát aki fönn volt a toppon, tehát nagyon népszerű színer volt, azokat így
nem is az, hogy kötelező volt ismerni, de ciki volt nem elismerni. Tehát nem lehetett róluk nem tudomást venni. Én is megéltem olyat, hogy találkozni ezzel, azzal, akinek eddig csak a nevét olvastam, és akkor valami kitűzőn ott volt egy partin a neve, és ez teljesen mint hogyha Michael Jackson szembe jönne veled az utcán. Volt olyan, amikor bementünk egy ilyen komputer sorra, és volt 20-30-50 asztal, és abban a pillanatban, ahogy beérkeztünk, kiürült az egész terem, és mindenki csak körülöttünk állt, szóval híresek voltunk. Ez tényleg ilyen celeb szintű sztori volt. Tehát láttam azt, hogy én ott megyek a kezembe lóválva, így vittem az Amigát, és ott állt az a sor szombaton, és így néztek, hogy úristen, itt jön ott a Bumbi, oda néz, ott, hogy lógatja az Amigát. Ezt nem tudom, olyan marha érdekes dolog volt. Egy kis ilyen sztárságot kaptunk ezáltal jó páran. Egy dolgot tisztázni kell. Akkoriban az információ áramlás az gyakorlatilag szinte nem létezett. Tehát semmi nem volt, se internet, se semmi. Az egyetlen, ami volt, az a másik ember, és annak valamilyen kapcsolatrendszere. Még telefonunk se volt akkor, csak postán küldtük egymásnak, amiket csináltunk. Ez tök lassan ment, de hosszú levelekben minden, ez így mégis működött. Aztán később persze találkoztunk személyesen, és akkor meg is lepődtünk, hogy úristen, ez így néz ki. Egy másik hírforrás az volt, hogy az intrókban sokszor le volt írva, hogy mi történt velük aznap, vagy az utóbbi 1-2 hétben, és onnan tudta az ember, hogy kivel mi van. Akkor a Scroll az egy üzenethordozó forrás volt. Ott lehetett például a másikat szidni, nevetségessé tenni, vagy üdvözölni, a szimpátiánk, vagy a csodálatunkat kifejteni. Ezekben a scrollokban, a cracker intróknak a scrolljaiban, meg a demoknak a scrolljaiban, vagy esetleg történeteket megosztani a másikkal. Ez a scroll teszteknek meg volt a saját protokollja, tehát ott nyilván volt egy kis felvezetés, de a lényeg mindig az volt, hogy ment a greetings, és akkor onnantól kezdve ott mindenkit meg kellett említeni, aki számít, akkor utána mindenkinek kellett küldeni egy fuckot, akit nem szerettünk. Általában csapatokat greetingeltek, és nem különböző személyeket, és ott le voltak írva a különböző csapatok, akikkel ők jóba voltak. Na és azt sasoltuk, arra emlékszem, hogy az új Genesis demóban ott a greetings listán? Jó van azért. Szerintem a széna fele mindig azt nézte, hogy ott vagyok-e. Tehát az ha egy világjó csapatnak ott vagy a listájában, hogy greetings to Magic 12, akkor te már vagy valaki. Tehát ez alap volt, hogy ott kell, hogy legyél. Ott vagyunk a greetingsbe, tessék, azért Bonsai demóban ott vagyunk a greetings listába. Kicsit? Hát igen, mert én szveppelek velük. Greetingelni a legnagyobb csapatokat, az gyakorlatilag a önigazolás, meg a visszaigazolás annak, hogy te vagy valaki. Például az import intrónál is én 2 greetingset csináltam, ugye üdvözöltem a külföldi kontaktjaimat, ami nyilván inkább státuszjellegű volt, mert nagyon kicsi volt az esély, hogy a külföldi kontaktom látni fogja azt. De azzal én megmutattam, hogy nekem milyen a pozícióm. Tehát olyat nem üdvözöltem, akivel én nem voltam kapcsolatban valaha is. És utána jött a magyar üdvözlés, talán egy másik scrollba például, és ott meg aki oda bekerült, az azt jelentette, hogy számomra fontos. Csapatok is voltak, akit lenni mereztünk, mert beírtak greetingsben mindenkit, aki eszükbe jutott. Nem. A greetingset annak küldünk, akivel kapcsolatban vagyunk. Tehát vagy a swapperünk, vagy én, tehát akárki a csapatból kapcsolatban van azzal a csapattal. És az se volt egyébként mindegy, hogy a scroll texten belül ki melyik helyen van. Tehát, hogy milyen sorrendben vannak megemlítve. Ugye az embereknek nagyon szigorú protokollja volt, hogy megsértődjön valaki, és akkor minket is hátrébb soroljon. Meglepő módon, főleg a külföldiekkel való kapcsolattartásra a telefon sem volt ritka. Viszont ott el kellett kezdeni hackelgetni, mert nagyon drága volt a telefonköltség. És ott mindenféle technikákkal, amik ma ilyen totál illegális technikákkal azért sikerült azt elérni, hogy lehetett külföldre akár ingyen is telefonálni. Volt olyan srác, akinek saját banándugója volt a ház előtt lévő telefonfülkébe, és ő azt így elrejtette a borítás mögé, és ő úgy intézte ezeket a kapcsolattartást, hogy gyakorlatilag lement, bedugta a saját telefonját a saját banándugójába, kikerülve a pénzbedobós készüléket, és hívta a haverokat.
Aztán jött ez a trükk, hogy a nemzetközi 09-es hívószámra betelefonáltam, és akkor mondtam, hogy kérem kapcsolja ezt a számot, és prediktáltam a telefonfülkét, hogy számlázza ki erre. És nem kapcsolódott össze adminisztratíve, hogy az a telefonfülke az nem egy lakás, és kiszámlázták a telefonfülkére. Egyszer hónapokig tudtunk itt telefonálgatni. Ma ezt valószínűleg kiberbűnözésnek hívnák ezt a dolgot, de akkor ez nem tűnt annak, mert az egész életünk abból állt, vagy hát az a házi szám mikroszámítógépes dolog, hogy hackeltünk mindent, amit csak lehetett. Hát, és akkor ezt azért volt, aki messzebb vitte. A tudást azt a játékokon találta meg az ember, és mai napig mondom, hogy a C64-es iskola az minden későbbi, utána következő összes elképzelhető trükköt bevetette. Tehát tényleg tökös emberek csinálták, és aki azon kiagyasodott, azután annak nem volt ellenfél. Én magam részéről utána elkezdtem keresni a mikrokontrollereket. Na most volt az első történet a telefonkártya. Ugye a 90-es években voltak ilyen végtelenített telefonkártyák, hogy az is ugye ezekből a körökből, ebből a szénából, meg az ilyen mikroszámítógépes körökből indult ki. Egyesek tudni is vélték, hogy kik azok, akik ezt csinálják, aztán persze kiderült, hogy tényleg ők voltak. Hogy egy idő után a nyilvános telefonok azok kártyával is működtek, amilyen feltöltős kártyát megvett az ember, és az volt nem tudom mennyi forintnyi, és ahogy így bedugta, akkor így vonta le belőle. És valaki rájött arra, hogy lehet olyan áramkört építeni, amivel le lehet rezetálni ezt, úgyhogy olyan kártyák voltak, hogy így volt rajta egy gomb, és ha megnyomtad, akkor visszaugrott maximumra. Isten, azt lebeszélted, kihúztad, megint megnyomtad a gombot, megint berúgtad 120 egység. Ráfeküdtünk a témára, mert érdekelt is, meg kihívás is volt benne. Láttam rá a működő példát, mondom, ezt ilyet nekünk is kell csinálni. Szerveztünk egy kommandós akciót az éjszaka leple alatt. Kinéztünk egy telefonfülkét, konkrétan messze a várostól egy kártyás fülkét, amit hát fizikai erővel eltávolítottunk a helyéről. A telefonfülkét aztán szétszedtük, akkor már volt idő tesztelni, tehát oda már lehetett a programot faragni, úgy, ahogy jó volt a telefonfülkén, ezen a kis készüléken rögtön ki lehetett próbálni, hogy működik, és ezt egész addig csiszolgattuk, amíg megértettük, hogy működik a programja, és kész volt a telefonkártya. De hát ennél sokkal durvábbak voltak azok a srácok, akik például szünetmentes tápegységre ráraktak egy Amiga 1200-ast, és egy egeret bevezetett a kabátján keresztül ide a kezébe, és egér kattintással monitor nélkül tudott úgy kommunikálni a saját számítógépével, ami egy táskába volt berakva, hogy a számítógép az adott válaszokat a Power LED villogtatásával adta vissza. Tehát így volt a kommunikáció. És valamilyen porton, mondjuk soros porton keresztül készítettek egy olyan eszközt, amit bele tudott dugni a telefonfülke kártya olvasójába, és elkezdték mérni a telefonfülke kártya olvasóját, meg a telefonfülkének a szoftverét, hogy működik. És akkor így ment a méregetés, ott szünetmentes Amiga, és gyűjtötték az adatot, és ennek az eredménye az lett, hogy tudtak telefonkártyát hamisítani. Miután magyar kártyákat már tudtam gyártani, további 27 ország rendszerét törtem fel. Kanadából például még repjegyet is küldtek, csak menjek ki és törjem fel az ottani rendszert is. Egy európai ország nagy távközlési vállalatánál pedig úgy szerezte meg az egyik arca műszaki igazgatói pozíciót, hogy prezentálta nekik a rendszerük feltörésének módszerét, amit én adtam el neki. Hát igen, azért az okos srácok az eszüket néha ilyenekre is használták. Én tulajdonképpen örülök neki, hogy ebből úgy nagyjából kimaradtam akkor, és nem, mert ezért már akkor is börtön járt. Tehát, hogy így elég erős dolgok is születtek. A telefonkártya után megint szétnéz az ember, hogy mi a bánatot lehet kezdeni. Hol van itt a pénz? Hát a pénz a rádiótelefonokban volt. Én 450-es telefonokat csináltam meg, én ezzel foglalkoztam. És
A 450-es telefonokkal örök életet csináltam, más számára lehetett telefonálni. Amikor föltörtük Magyarországon azt a telefonrendszert, erről ítélet van. Azt én csináltam, ezt vállalom most is így bele a face-to-face, mert akkor megfordult a szobámba a történelem kereke. Volt nekem egy barátom, aki nem annyira volt barátom, és Csepi az hozta a telefonokat, én megcsináltam, utána vitte és adta el. Ő hozta föl a rendőröket, hogy a saját bőrét mentse, mert megbukott a telefonnal, a Tikó kútnál Kecskemét mellett elkapták, azért én megkaptam az elrettentő 40 000 forintos pénzbüntetésemet, majd utána az ítélettel egy időben előzetes mentesítésemet a büntetett előélettől, azóta jó állampolgárként behúz fülfark, és nem szól, nem beszél. Pont. Nem tartom magam bűnözőnek. Egyszerűen túlélni igyekeztem abba a világba, amikor a 50 fölötti embereket kirúgták a munkahelyükről, tömegével voltak, Lánchíd 2000, stb. Tehát amikor 30% volt az infláció, amikor a kacsameséket megszakították, borzasztó. Tehát tényleg már kijön belőlem az indulat ebbe, és csak azt tudom mondani, hogy a szocializmusnak a legnagyobb bűne a kontraszelekció volt. Én azt gondolom, hogy az, aki tudott gondolkodni, azt a fölötte lévő kontraszelektált vezetői réteg elnyomta, elfojtotta, tehát tényleg borzasztóan, mert tényleg volt egy csomó fiatal ember, aki nem tudott mit csinálni az agyával, és csinálta, ami jutott, és próbált előre jutni és érvényesülni. Ha azokat tényleg valamiféle értelmes piaci rendszer, persze az nem volt Magyarországon, azt ki kellett volna még alakítani. Értelmes munkát, kreatív munkát lehetett volna kiadni a Magyarországon, olyan szilíciumvölgy lenne, hogy mint ide Lacház. Azt szerettük volna, hogyha ez örökké így marad. Azt szerettük volna, hogyha ez örökké így marad. Én legalábbis azt szerettem volna, hogy ez soha ne változzon meg. Mindig ez legyen. Ugyanez, és nem, csak ez. Rengeteg tervünk volt, ami nem valósult meg. Valószínűleg azért, mert közben felnőttünk, és fontosabb dolgokra. Azt hittük, hogy fontosabb dolgokra kell koncentrálnunk. Felnő az ember, elkezdik érdekelni a csajok, dolgoznia kell menni, tehát hogy nagyon sok minden ellene hat. Elkezdett az egész ebből az amatőr minden tudunkból átmenni egy ilyen profi keressünk pénzt történetbe bizonyos csatornákon, és akkor úgy elkezdett az egész úgy kicsit széthullani, elnyúlni, az egész olyan furi lett. Onnantól kezdve, hogy már a pénzről szólt, hogy azért csinálok valamit, hogy ebből majd pénzt keresek, már nem az volt. Addig tudott működni ez a dolog, amíg ennyire kevés volt. Tehát így jöttek a játékok, hogy mondjuk heti 1, heti 2, heti 1 lemez. Amikor viszont már elkezdett így ömlenni befele a cucc, akkor szerintem egyébként ott halhatott meg nagyjából a csokonai is, mert az már nem lehetett csinálni, hogy százakat, tucat játékokat másolja le. Emlékszem arra az időszakra, amikor ezresével jöttek az Amiga lemezek, akkor onnan már nem is volt érdekes ez az egész. Az Amiga korszakban már hatalmas mennyiségben jöttek az anyagok. Konkrétan Winchesterrel jártunk ki Grazba a 90-es évek eleje közepe környékén a havi több mint 1 gigás adagért. Nem volt olyan cucc, ami ne lett volna meg nekünk. Aztán leültünk a 4 itthoni terjesztőnkkel külön-külön, és sok ezer lepedőt legomboltunk róluk minden alkalommal. Playboyként éltünk. A csapat Verdáinak márkáit már nem is említem meg. Halandó ember úgysem hinné el. Nagy változás volt, hogy bejött az internet, tehát ugye ez az e-mail, az internet, a DC hubok, a torrent, ez teljesen megváltoztatta az egész terjesztési struktúrát, ami korábban ment, ugye, ami a BBS-ekre épült, a levelezésre, meg a személyes másolgatásokra. Ez lett igazából a lemezújságoknak is a vége, sokan megpróbáltak honlapokat üzemeltetni helyette,
de az már nem volt ugyanolyan, már nem volt ugyanaz a hangulata, és ezek is nagyon hamar elhaltak. Nagyon érdekes az, hogy az a közeg, aki ekkor kezdett el ezen a szintéren tevékenykedni, valami olyan mély, alacsony szintű ismerete lett a komputerekről, hogy szerintem nagyon-nagyon jó programozók kerültek ki ebből a közegből. De az, hogy nem volt rendes dokumentációnk, és mindent saját magunknak kellett kitalálni, ezzel egy olyan utat jártunk be, amivel hatalmas nagy tudásanyagra, tapasztalatra szert tettünk, amire máshogy nem tettünk volna szert, hogyha rögtön a kezünkbe adják a dokumentációt, és csak ki kell nyitni az x-edik oldalon, és akkor ott van, hogy mit kell csinálni. Szerintem a szín annak idején egy tényleg olyan képzést adott, nem megfogalmazva konkrétan az embereknek, ami más módon nem lett volna elérhető. Iszonyú komoly alap lett ezáltal. Tehát tényleg a sok vállalatvezető, informatikai vállalkozó van az ismeretségi körben, akik onnan indultak, és meghatározó szereplők lettek. Mohácsi János ugye tényleg a magyar internet fejlesztésért felelős egyik ilyen szervezetnek a vezetője, de nagyon sok ilyen szoftvermérnök. A Logmein alapítója. A Logmein alapítója a Kecskeméti Ifjúsági Klubba járkált le. Valaki a Szegának volt a vezető grafikusa. Van, aki Norvégiából lett nagy IT is a Nokiánál, van, aki Dániába csinálja ugyanezt. Óriási életutak lettek onnan. Szerintem a Csokonai az egy nagyon-nagyon jó alap volt, és iszonyatos löketet adott az embereknek. Kevés dologban vagyok biztos, de abban, hogy Magyarországon, hogy széles rétegekhez eljuthatott az informatika ebben a 8 bites érában, elvitathatatlan érdemei voltak ennek a színnek. Mi okoztuk azt, ez a közösség, nem baj, remélem, hogy az ő nevükben beszélek, hogy ezek a programok külföldről eljutottak hozzájuk egyáltalán. Tehát a civilek otthonában megjelenhettek ezek a játékok. Ezek nélkül szerintem nem lehetett volna közel hozni az emberekhez a számítástechnikát. Abban az időben semmiképpen. Biztos, hogy ha nem lett volna ez, akkor sokkal kevesebb ember jut el egyáltalán olyan szintre, hogy ő programozással akarjon foglalkozni. Ha nem lettek volna játékprogramok, nem lettek volna mindig friss játékprogramok, megunták volna a gyerekek, félretették volna, kerestek volna valami mást. És bizony ez maga a szín hozzájárult, hogy ez az hogy nagy tömegben tudott ingyenesen elérhető játékokat szétosztani, és mivel elterjedtek a szoftverek, ezért még több gépet hoztak be. Az akkori szürke import kirobbantotta Magyarországot az élvonalba. Ha ez nem lett volna, Magyarország 10 éves lemaradásban van legalább. A rendszerváltozás utáni 95-ös évekig itt esély se lett volna komolyabb számítógépes megmozdulásra. Nemhogy nyugati programozók között élvonalbeli nyugatiak elismertek minket, amikor még ott is újdonság volt a gép, nemhogy még nálunk ők úgy tudták, nem is lehet, hiszen kokomlistás. És 10 000-ével voltak itt a kokomlistás gépek. Hála Istennek nem a rakétafejekbe mentek. Ide mentek. Nem az állam, nem a Tudományos Akadémiának a programja alapján, nem is tudom, gazdasági tervek szerint, hanem egész egyszerűen fiatalok, játékokat akartak maguknak, barátokat akartak szerezni, világot akartak látni, és ezzel gyakorlatilag megteremtették a magyarországi szoftver piacnak, meg a szoftver iparágnak az alapjait, hogy itthon is legyenek a komputerhez alkalmazások, itthon is legyenek játékok. Ők ezt brahiból megoldották. Úgyhogy közben senki nem tudott róla, az állam azt se tudta, mi van, a posta ingyen dolgozott nekik, a telefontárság nem értette, hogy ezek a nemzetközi hívások, ezek mi a fenének vannak, meg miért nem lehet ezeket már letiltani. Gyakorlatilag az történt, hogy 10 éves srácok sokkal komolyabb dolgot hoztak létre, mint amire az állam képes lett volna. Akármilyen hihetetlen, ezeknek a 10 éveseknek köszönhető az informatika robbanása Magyarországon.
A swappelés az egy lehetőség volt számunkra, magyaroknak. Lehetőség volt arra, hogy kapcsolatba kerüljünk a nyugati társadalommal, a nyugatiakkal, kapcsolatba kerüljünk olyan országokkal, akikkel 90-t megelőzően nagyon nehéz volt. Kiragadt minden szempontból a szocializmusnak kicsit ilyen szürkébb, korlátozottabb lehetőségi világából. Olyan szintű ablakot nyitott egy más világra, de egy teljesen más világra, teljesen kiszakadni ebből a úgymond szürke hétköznapokból. Hát olyan katalózis élményt adott, amit szerintem mai világban már csak egy drogos tud elmondani. Megjelent egy új technológia, ami hihetetlen izgalmas volt. Képes volt arra, hogy egy virtuális világot teremtsen az ő használójának, tehát ahol egy saját kis mikroklímában lehessen benne létezni, és azon belül majdnem egy civilizáció épült így ki. Utólag azt gondolom, hogy az, amilyen ember én ma lettem, amilyen a gondolkodásmódom, az nagyon nagy részben ennek köszönhető, ennek a világnak. Akkor nem kapok számítógépet, nem tudom, mit csinálni. Abból jött minden. Tehát amit azóta csinálok, mind ott kezdődött. Minden ott kezdődött, és a mai napig tart. A Demoscene közösség azóta is él és alkot. De ez már egy másik történet.